Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Én először 1984-85 körül láttam egy 1541-es meghajtót édesanyám munkahelyén az üvegipari műveknél az Erzsébet királyné útján, és akkor 9-10 éves lehettem, és megkérdeztem az ott lévő felnőttet, hogy mi ez, és azt mondta, hogy ez egy ilyen lemez, meghajtó lemez lejátszó. A nagynéném a Mester utcai szakközépiskolában volt matematika, fizika tanárnő, és az volt, hogy őket átképzik programozóvá, vagy programozó oktatóvá. Ez 1985-ben volt az állam, és akkor az állam kifizetett rengeteg pénzt az akkori NSZK-ba, hogy egy komplett Commodore 64-es gépcsomagot hozzanak. Tehát a eredeti Commodore monitor volt, azt hiszem 1702, 1541-es drive, tehát nem is Magnó, MPS 803 nyomtató, és rengeteg gyári hivatalos lemez, tehát ami benne volt a Commodore csomagban, meg még egyéb ilyen oktató eszközök, tehát még egyéb oktató szoftverek voltak ezeken a lemezeken, és akkor ott ismerkedtem meg nagynénémnél. A Commodore 64-essel viszont később az dőlt el, hogy mégse képzik át a nagynénémet programozóvá, vagy számítástechnika tanárrá, és hát így került hozzánk rengeteg játék ez a géphez. Akkor a nagynéném a nagymamámnál lakott, és mikor hétvégenként elvittek minket oda hozzá, leraktak a szülők, akkor mindig ott játszottunk, tehát valahonnan érkezett már játék is. Azokon már utólag visszaemlékezve voltak törések, tehát a játék előtt ott volt valami 3 betű, egy rövidítés, Broken By, vagy bármi ilyesmi, és rá egy évre 1986-ban édesapámmal, bátyámmal, meg édesanyámmal felkerekedtünk, hogy 2 hétre kimenjünk Ausztria NSZK-ba, és édesapám szerintem vagy Münchenben, vagy Heidelbergbe vásárolt egy Commodore 64-est, meg egy 1541-es meghajtót, meg eredeti gyári szoftvereket, játéklemezeket, és akkor onnantól kezdve 1986-tól már nekünk is lett otthon Commodore 64-esünk. És talán a Csokonai Klubról 87-88-ban hallottam először, mert a házunkban a szomszéd, azoknak Sinclair ZX Spectrumja volt, és a testvérpár velünk egyidős volt, a bátyám 1 évvel idősebb nálam, és néha kölcsönösen átjárogattunk, megnézni az egymás játékait, hogy milyenek. Mindig irigykedve néztem, hogy a Spectrumnál minden játéknál van egy nagyon jó figurális töltőképernyő, és ez Commodore 64-esen meg nincsen meg. Mint utólag kiderült, ezek is megvoltak, tehát a Commodore 64-es játékokhoz is gyártottak töltőképernyőket, játékképernyőket, viszont a különböző crackeknél ezt kihagyták, lehagyták, vagy külön fájlba mellékelték, és későbbi átmásolásokkor eltűntek ezek a kezdőképernyő fájlok. Ezt később az internet elterjedésével vettem észre, hogy szinte mindent Commodore 64-es játéknak volt egy nagy képernyős bejelentkezése, és hát amúgy meg veszekedtünk is, hogy ki a jó, vagy kinek van jó gép, nekik a Sinclair Spectrum 48K, vagy nekünk a Commodore 64, mindenki elmondta, vagy szemébe vágta a másiknak az előnyeit, hátrányait a gépeknek, és ennek a szomszéd gyereknek az édesapja járt el a Csokonaiba, neki rengeteg Spektrum játéka volt, és ő invitált minket, és akkor így bátyámmal, édesapámmal elmentünk a Csokonaiba 87-88 körül, és mi is elkezdtük másolgatni játékokat. Tehát kijártunk oda. Szombat délelőtt jártunk a Csokonai Klubba, ekkor volt játék, és jóval később, 1-2 év múlva tudtam meg, hogy létezett egy péntek délutáni vagy esti rendezvény is, ami zárt körű volt, de akkor utólag tudtam meg, hogy ez állítólag profinak szólt, akik talán programozók lehettek, vagy akkor demoszín, de erről már lemaradtam. Mehettem volna 1991 körül, de nem mentem, mert akkor már kvázi összeálltak a csapatok, tehát már megvolt, akikkel összejártunk a Csokonain kívül is fejleszteni. Én szerintem 88 körül kezdtem el így érdeklődni a rajzolás iránt, Commodore 64-esen, mert abban az időben, ami max adót befoghattál Magyarországon, a magyar 1-2, cseh 1-es, cseh 2-es, illetve az orosz tévé, aminek a felébe
műsoridő felébe katonadallamok mentek, katonakórusok énekeltek, tehát egy eléggé katonaállam volt, ez érződött akkor, és engem mindig is érdekelt, hogy én csináljak valamit a képernyőn, én tegyem ki a tartalmat, tehát ez érdekelt már 88-ban is, hogy ezt hogy lehet megoldani, és hát már 85 óta ismertem a Commodore 64-est, voltak ilyen programokkal összefutottam, 85-86 körül, mint a Koala Painter, meg a Magic Paint, azt hiszem, meg Blazing Painless, és akkor talán pár percet, 5-10 percet foglalkoztam velük, hogy most egy felületet, zárt területet töltök ki, vagy bármi, de a nagy változást azt jelentette 87-88 körül, hogy az Art Studio nevezetű szoftver, aminek volt egy multicolor, meg egy híres high resolution üzemmódja, és akkor azokból elkezdtem rajzolni. Tehát belenagyítani, elkezdtem tanulmányozni autodidakta módon. Hát ezek megtört szoftverek voltak, igen. 86-ban jelent meg azt hiszem az Art Studio Hi-Res, és 87-ben meg a multiváltozat, és szerintem egy-egy évre rá ezeket már használtam. 88 körül elkezdtem ebbe a két szoftverbe rajzolni, tetszőleges mintákat, tehát láttam, hogy van benne ilyen sprite tervező, pattern, meg betűtípus, és én igyekeztem minden funkcióját megnézni, tehát menüről menüre haladtam, hogy mi mit csinál. Az Art Studio-t úgy kell elképzelni, hogy a Photoshop nagyapja, mondjuk. Tehát a Commodore 64-es Art Studio és a PC-s Photoshop között helyezkedett az Amigás Deluxe Paint. Majd később 94 körül Deluxe Paint-e is foglalkoztam PC-n, de amúgy a civil munkám is grafikus, tehát Photoshopba dolgozok nap, mint nap. És tehát akkor még abban az időben láttam magukat az intrókat, meg ilyeneket, de nem tulajdottam nagy jelentőséget. Hát visszanéztem most nemrég internetről, hogy 87-ben kezdtek el úgy komolyan az intrók alakulni, akkor kezdtek el így rasterek megjelenni, meg a color cycling scrollerek, 1x2-es, 2x1-es, 2x2-es, meg már ott valószínűleg sidebordert is leszették, tehát alsó-felső bordereket is kihagyták, tettek oda grafikát. Tehát egy-két intrót már láttam, de nem gondoltam, hogy ez egy külön műfaj, vagy ez egy közösség, vagy bármi más, 87-88 körül, és a változást azt jelentette, hogy 88-89 fordulóján volt nálunk kötelező számítástechnikai tanfolyam, az általános iskola 7.-8. osztályával, de nekem ez úgy nem mondott semmit, mert én már viszonylag jól ismertem a Basic-et, meg hát rajzolgattam Art Studio-ba, de nagyon sokszor ott igazából játszottak az osztálytársaim, meg tehát én is hoztam be programokat, és játszottunk, és akkor egy lemezt betettem, ott volt valaki, ott hagyott valami lemezt, mondom, hogy 80-89 körül volt, elindítottam, és ez a HIK meg a demo volt. Utólag viszonyíztem, 88 augusztusi volt a szoftver, mondom, hogy nem tudom, hogy 89 elején vagy 88 végén láthattam, valószínűleg inkább 89 első felében, és valószínűleg színes monitoron láthattam, mert nagyon sok iskolai számítógép tévénél fekete-fehér Junos volt, és mikor megláttam azt a rengeteg színes rastert, hogy ömlik ez a sok szín, meg a sok mozgó logó, mondom, én tudni akarom, hogy mi ez, ki csinálta, hogy csinálják, miért csinálják, én is ilyet akarok, vagy benne akarok lenni. Tehát az a színkavalkát, hogy ilyet még nem láttam. Persze abban az időben már amerikai mozifilmekben lát az ember látványos dolgokat, de ez mégis más volt. Mint amíg, és hát megpróbáltam reprodukálni ezt a sok színt laikusként Art Studio-ba, és nem ment, hogy egy karakteren belül 8 színt tegyek ki, nem tudtam miért és hogy van ez, de azt hiszem onnantól kezdve elkezdtem így érdeklődni ezek az úgynevezett demók iránt, meg ott voltak egy-két partos demók is, nem csak egy hosszabb teljes lemezt kitevő demók, és valószínűleg a Csokonaiba is, meg komputer karácsonyokon, tehát ami a Műszaki Egyetemen volt, ott is már szereztem demókat, meg a demókat. Ha jól emlékszem, ez a Szenzortól volt a Wonderland 5-ös, a Context-től a Top Priority, ezek 89-es demók voltak, és tehát akkor már tanulmányoztam így, és próbáltam logókat is csinálni, különböző csapatlogókat kihasználni. És hát kiderült 89-ben
89 második felében a bátyám már gimnáziumba került, ez a 13. kerületi Ady Endre volt, megismerkedett Lakinger Józseffel, a későbbi Davisszel, aki akkor már így félig meddig a szenén volt, éppen volt egy viszonylag jó grafikai tudása a logókban, hát jobb volt nálam, többet tudott, és épp egy komoly csapatot keresett, és azt hiszem meg is találta, és ő adott a bátyámon keresztül nekem demókat, tehát nála frissebb anyagok voltak, valamennyire, és például igyekeztem tőle elkérni az FLE editort, ami sokkal színesebb grafikákat tesz lehetővé, amit viszont nem akart nekem elsőre odaadni, mert úgy érezte, hogy kezdek én is fejlődni, meg riválisa lehetek. És ettől függetlenül bevett engem az akkori csapatába, ez volt az SBC nevezetű csapat. És ez 90 őszén történt, viszont talán egy kisebb grafikai elemembe is került egy akkori félig meg a demóba az SBC-től, 90 őszén, viszont ez nem sokat élt ez a csapat, meg a csapattagságom. Előtte már csinált ez az SBC egyébként 2 megademót, azt láttam, mert a bátyám elhozta tőle, és folyamatosan fejlődtem, rajzolgattam, amit a bátyám továbbított neki, a Lakinger Józsefnek, a Davisnek, és hát akkor már SBC tag volt, és átléptünk egy Brazol nevezetű csapatba, ami a Stone meg az SBC-nek az egyesülése volt, és ott igazából a Cellux volt az egyik fő programozó, aki nagyon jó túlokat csinált. Tehát szinte a magyar színen mindenki az ő szoftverét használta, ha betűtípus tervezett, ha logót tervezett, konvertált, vagy sprite-okat konvertált, a Celluxnak az eszközeit, akit egyébként Ruzsa Balázsnak hívtak, és akkor már aktívan eljártunk a Csokonaiba, tehát akkor már érződött, hogy ott emberek közösködnek, ez 90 őszén volt, és hát úgy nézik, hogy ez a Brazol nevű csapat se élt 1-2 hónapnál többet, mert nem járt úgy össze annyira a csapat, hogy koncepciókat vázoljunk fel, hogy most csinálunk egy megademót, hogy van ott egy programozó, aki felvázolja, hogy milyen ötlete van, te Zoli vagy Jocó, csinálj ide nekem egy ilyen magas logót ilyen színekkel. Tehát ez nem volt meg, hanem úgy lentünk, meg a csapat másik fele Salgó Tarjáni volt az SBC-ből, akikkel a Lakinger, a József Davis tartotta a kapcsolatot, és hát ott ismerkedtem meg. Tehát, és közben persze varezoltunk, vagyis nem játékot annyira, 90 körül engem már nem érdekeltek a Commodore 64-es játékok annyira, meg hát szerintem akkor már érezhető volt, hogy az Amiga tör előre, meg irigykedve néztem az ott lévő Amigákat is minden szombaton a Csokonaiban. És akkor ott találkoztunk Kaptány Tassal, 90 októberében, novemberében, akinek megörültem, mert ő egyből akarta, tehát kiadta a grafikáinkat, vagy tudta hasznosítani, mert éppen ő is egy csapatot kezdett összerakni, neki már korábban volt valamilyen múltja. Ja, igen, a Gamma stúdióban volt ő, egy viszonylag elég jó csapat volt, csapat fel azt hiszem Székesfehérvári volt, és volt egy egész szép félig megademójuk a Gamma stúdiónak, és hát ő a kaptányos a Gamma stúdióból lépett ki, akkor éppen egy csapatot toborzott, és egyből felvett mindkettőnket a Davisszel, mert érdekelt, hogy milyen grafikákat csinálunk, és hát, hogy nála vannak programozók, meg kapcsolatai, ilyen, hogy azt hiszem még olaszországi kapcsolatai is vannak, tehát lesznek olasz tagok is, akik állítólag zenészek, grafikusok, programozók, és hát akkor elkezdtük csinálni nem. Akkor épp a grafikámat egy karácsonyi demóba tette bele, ami 2-3 partos volt, tehát megörültem, és akkor hát elkezdtük csinálni. 90 elejétől a Rulernek a megademóját oda rajzoltunk bele grafikákat, ez lett később a Nuclear Winter, ami azt hiszem márciusban jelent meg, 91 márciusában. Közben lett egy egész jó programozója, vagy akkor úgy gondoltam, hogy nagyon jó programozója a Ruler csapatnak, ez volt a Lanoline nevezetű ember. És hát igen, 91 március közepén volt egy copy party, nem is copy party volt, hanem demo party Egerben, Artix nevezetű csapat csinálta, szervezte, azóta se láttam tőlük, semmi nem bukkant fent, és oda mentünk le egy egri művelődési házba, éppen szüleink mentek Borsod megyébe, és minket ott kitettek, mert megkértük őket, ekkor lettünk mi 15-16 évesek bátyámmal együtt, és már ott volt például a Faces is,
de őket már pár hónappal korábban, tehát 90 őszén láttam őket, meg barátkoztunk, haverkodtunk, akkor kezdtek ők is összeforni, alakulgatni, hogy egy komoly dolgot csinálnak 1990 végén, akkor rakták éppen össze az első megademójukat, high voltage volt, tehát ott fejlesztgették előttem a csokonaiba, a saját gépeiken, amiket behoztak, tehát ennek is részese voltam, ezt is láttam, sok szoftverrel is, tehát ott szeppelgettek, cserégették a lemezeket, és akkor hát a 93-as vagy 91-es Artix Partin ott felfigyeltem két emberre, akik nagyon vagány dolgokat csináltak, tehát egyrészt a számítógép, kondottvenyésük nagyon vagányul nézett ki, tele volt kapcsolókkal, kívülről meg ledekkel, meg saktábla volt a billentyűzetből kirekva, meg leültem oda, hogy ilyen demopartot mutatott, vagy épp futtatott rajta az ott lévő ember, és egy quality volt rajta, én tudtam, hogy ez egy nagyon komoly, neves csapat, és hát kiderült, hogy ő volt utólag a Davidovics Ádám, Jay, és mellette Brian, aki egyébként halkszavúbb volt, és rengeteg, azt hiszem, igen, egy Depeche Mode zenéket futtatott, azt hiszem a Quality-nak a készülő megademójában volt valami Depeche Mode zene, és ettől megdöbbentem, hogy magyar ember zenél, mert 90-91 körül a magyar színen igazából olyan grafikus nem volt, aki teljes képernyős, figurális grafikát csinál. Mindenki általában logókat csinál. Nagyon kevés, illetve zenészek se voltak 90-91 körül. 2-3 zenész volt, azt hiszem Quality-ba, FBI-ba Griff, és akkor ledöbbentem, hogy itt Magyarországon itt van egy csapat, kvázi, Graffiti a neve, 3-4 vannak benne, és ebből 2 embertől már hallok, hogy saját zenéket gyártam, mert hát a playerük is van. Tehát ez azért ledöbbentett, ez nekem olyan profizmusnak tűnt meg ahogy a Quality kiadatlan dolgai nála vannak. És hát így összebarátkoztam velük, meg beszélgettem, ott volt mellettem Davis is, ővele is megtalálták a közös hangot, és akkor az volt, hogy a Davisnek is megtetszett ez a 2 ember, a Brian meg a Jay, és akkor ő kezdett el velük beszélgetni, mikor hazautaztunk Pestre, hogy ők betársulnak, de nem volt arról szó, hogy szerintem, hogy most gyertek ide, egy megademót akarunk csinálni, csak láttam, hogy értik a dolgukat nagyon. Tehát, és akkor szerintem április elején hívott, vagy március végén a Davis, hogy bevettek minket társulni, tehát, hogy ők is akartak igazából, ők is valamennyire tudtak rajzolni, tehát láttam tőlük grafikákat, nem is voltak annyira rosszak, de igazából nem erre akartak specializálódni, mert meg erre specializáltunk a Davis-szel, hogy grafikákat csináljunk. És hát ennek nagyon megörültem, és akkor már éreztem, hogy bevettek minket, hogy ez lesz a legjobb és legutolsó csapatom, tehát már nem fogok többet lépdelni. Tehát igazából bő fél év alatt ilyen 4 csapatom volt, és de ez idő alatt ki is alakult, hogy mit szeretnék, hova tartok, mit is akarok. Miközben a Csokonairba igyekeztem 90 decemberében busszal, vagy 90 elején, összefutottam a Brazol, vagy a SBC csapatnak a szwepperével, Enerki nevezetű emberrel, és ő mondta, hogy el szokott járni egy lakás demópartira, copypartira, vagy mi, és ott van egy ilyen csapat, az a nevük, hogy Graffiti, de akkor meg se jegyeztem a nevüket, de állítólag zenész csapat, mint a Vibrance. De hát utólag el is felejtettem meg, hát nem láttam tőlük se az embereket, nem láttam meg se a cuccaikat, a stufjaikat, hogy kik ezek, mik ezek, így ráhagytam. Egy ilyen, hogy magánlakáson zajlik. Egy ilyen barátibb demo copy party. Tehát nem törődtem vele, és hát később kiderült, hogy igen, ez a Graffiti volt. A kezdeti magban akkor még csak 4 főből, és mind a 4 ember zenélgetett, és saját playereik voltak, a GMC meg a DMC. És akkor igen, 90 áprilisa, májusa úgy volt, hogy igen, akarunk csinálni egy megademót, tehát ott volt 2-3 programozó, a Maxwell, a Brian meg a Jay, ők tudtak programozni, és hogy csináljunk bele grafikát, és hogy készülget egy megademó. Talán a neve is meglett, ez volt a Just in Case, és időközben igen, voltak ilyen lakáspartik, ez igazából a Gyöngyösi Béke sarkon lévő épületben volt, a Trace nevezetű ember lakásán, neki sajátos magánéleti okok miatt már egész fiatalon saját magánlakása lehetett, tehát 30 négyzetméteren kb.
tehát egy akkori tanácsi lakás, és hát hozzájártak fel a graffitisek bulizni, mert a Brian meg a úgymond Trace, akkori neve Hetje volt, osztálytársak voltak, illetve a Maxwell-lel együtt egy iskolába jártak, a Németh László gimnáziumban. És a Hetje az igazából a Trace nevű csapatban volt korábban, akik szerintem szintén a akkori Magyarország legprofibb demóját adták ki, 89 őszén ez volt a Prometida, ami Kressz szintű kódja volt. Az 3 tagú csapat volt, a vizugrafikus, a Grabowski nevezetű programozó, meg a Hetje mint zenész, és akkor hát ott is az a csapat is kvázi haldoklott, mert azt hiszem a vizut már nem érdekelt, hogy tovább menjenek, és akkor ők ketten valahogy valamikor májusba beléptek. Tehát ez a Trace nevezetű csapat, és a Hetjéből Trace lett, és jött vele Grabowski, mint programozó, akinek még megint jobb ötletei voltak, hogy miket tegyenek bele a készülő megademóba. Justin Case-be, és ezt valószínűleg májustól júliusig vagy augusztusig véglegesítettük, és akkor adtuk ki nyár végén vagy közepén. Egész jó. Tehát nem mondhatom azt, hogy berobbantunk így a demószínre, de tudomásul vettek minket, hogy egy létező aktív csapat, aki akar is valamit és csinál is valamit. Például a Szenzornak az egyik magazinjában, már nem emlékszem a nevére, a Mirage nevezetű svéd, nagyon profi grafikus írt róla egy jó kritikát, azt hiszem 8,7 pontra hozta ki a 10-ből, tehát egész jó volt. Én meg a graffitiben úgy éreztem magam, hogy a programozók és a zenészek sokkal jobb programozók és zenészek, mint én grafikus. Tehát fejlődni kellett, de egy ilyen hihetetlenet szerencsének tartom, hogy nagyon jó grafikusokkal és zenészekkel vagyok együtt, és akkor úgy benne volt a levegőben, hogy tudjuk a világszínvonalat hozni, és hogy nekem is előbb-utóbb fel kell nőni grafikába a világszínvonalhoz. És igen, a graffitiben még bekerült egy úgynevezett Gentleman nevezetű csapat 2-3 tagja, ez volt a Kenny, illetve az Energy mint Swapper. De ők nem voltak annyira aktívak, tehát annyira nem voltak a csapat aktív részesei, és akkor 91-ben azt láttam, éreztem, hogy igazából 91 végén, hogy itt ilyen 4 komolyabb csapat van, remélem ezzel nem bántok meg senkit, mert azon kívül még voltak más csapatok is, ahol szerintem nagyon jó programozók voltak, meg esetleg jó zenész vagy jó grafikus, de 91 körül, 91 végén a Triumvirát, a Faces, a Graffiti, meg a Chromance volt így komolyan vehető. De azt látom, hogy a Chromance már nem annyira akar ezzel a demózással foglalkozni, igazából ők crackeket akartak, meg nem is értem, mert 91 körül igazából kiadták az utolsó AAA című játékot, ez volt a Last Ninja 3, és akkor a nagy fejlesztő cégek szerintem 91 után így kivonultak a Commodore 64-esről, amíg meg PC felé mentek. Talán 93-ban volt a Lemmings, vagy ilyenek. És onnantól kezdve 92-93 után meg talán a Dizzy volt a Codemaster-től, amit komoly nagy cég csinált, de 93-92 után nagy szoftverfejlesztő cégek már nem dolgoztak, magánemberek kezdtek el játékokat gyártani, amik szerintem viszont tök gagyik voltak. Tehát így a 85-ös technikákat hozták vissza, egyszerű platformert, meg logikai játékok. Nem is értettem, hogy minek fejlesztenek ilyeneket, mert 88-ban a nagy cégek ennél jobbjakat csináltak, és nem is értem, hogy ezeket a gagyi játékokat minek törik meg. Tehát, hogy ebben mi a hírnév, hogy egy olyan jó, nagy nevű csapat, mint a Chromance, miért töri meg ezeket az utólagos gagyi játékokat 94, 95, 96-ban. Én akkor ugye nem voltam képbe így a színbe, de utólag hallottam, hogy 90 augusztusában itt volt egy elég jelentős nemzetközi copy party, vagy demo party Magyarországon, amit azt hiszem a Chromance szervezett, és ide már jöttek Németországból, meg Jugoszláviából is, talán a Transcom eljött, Németországból nem tudom ki volt, de szerintem akkor ért véget az a második generáció, akik olyan 88-tól 90-ig voltak aktívak, és akkor jöttünk mi, tehát akkor még ott volt azt hiszem a Quality ezen a copy partyn, de akkor már nem adtak ki semmit, úgy tudom, az akkori tagok elmentek PC meg Amiga felé, meg pénzért kezdtek el szoftvert fejleszteni. És azon a copy partyn azt hiszem alakult át az FBI Crew Chromance-szá. És hát mondom, ez 90 augusztusában volt, és én meg 90 őszétől léptem be nagyon kezdőként kvázi a demószínre.
még kiadtunk 91 végén egy ilyen karácsonyi demót, itt sose erőltettük meg magunkat, hogy most egy nagyon komoly kódot adjunk ki, hanem egy olyan viszonylag jó kódot csináljunk, de azt for fun, tehát élvezetből. Tehát ez nem volt megerőltetés, csak úgy hangulatból, hogy ilyet is tudunk, és akkor talán abba került bele egy 91 végén egy ilyen rejtett szöveg, hogy Faces sucks, csak próbaként hagytuk benne, valahogy mégis észrevették, de nem próbaként maradt benne ez a szöveg, tesztszövegként, hogy feljöjjön, aztán mutatta nekem a Enerki vagy a Kenny, mert ők írták, fejlesztették, és hát vicces volt, gondolom úgy is kitörlik, mert vakszöveg volt, tesztszöveg, de hát ezek szerint benne maradt, és így lett kiadva, de én utólag tudtam meg. 92 eleje tavasza úgy indult, hogy a Brian meg a Jay közölte velünk, hogy őket már így nem érdekli ez a Commodore 64. Talán a Jay az ilyen PC felé próbált tájékozódni, így a zeneszerkesztés, meg bármi. Időközben 91 nyarán kiadtuk a DMC4-et, ami kezdett elterjedni Magyarország szerinti, ami kezdett elterjedni Magyarországon is, mint utólag kiderült, egy éven belül külföldön is eléggé közkedvelt lett. Most megnéztem az eddig lévő 50 000 seedzen, ami van nemzetközileg a világon, a demo színen, annak a legnagyobb részét, vagy a legsűrűbben használt zeneszerkesztő az a DMC, kiderült 4-es, 5-ös változatok, és igen, 92 tavaszán, kora tavaszán szerintem a Jay közölte velünk, hogy ők a Brian-el már nem akarnak foglalkozni a Commodore 64-essel, a Brian a Maxwell-lel meg az Energival elmennek Amiga felé, ott próbálnak valamit csinálni, tehát ott programoznak, zenélnek, meg slappelnek, és akkor kicsit ugye kámpicsorodtunk a bátyámmal, aki egyébként calt volt, és teljesen kifelejtettem a bátyám történetét. Bátyám Gábor 1 évvel idősebb nálam. Bátyám Kalt Handlőt kapta, Nick nevet a Davis-től, mivel gimnázium osztálytársak voltak. És hát ő látta, hogy a graffitivel jót csináltunk, időközben ő a Ruler csapatban maradt benne, és hát irigykedve nézte, hogy én nagyon élvezem ezt a csapatot, meg nagyon jó helyre kerültem, meg látta, hogy minőségi demót tettünk össze, és megkért engem, hogy próbáljam közvetíteni, hogy beléphessen a graffitibe, és kapóra is jött, mivel Enerki nem akart már foglalkozni a Commodore 64-es swappinggel, illetve nem csinálta már annyira aktívan, és odaadta a kontaktjait a bátyámnak. Ja, bocsánat, hogy ezt kihagytam. Még a SBC csapat után, mikor a Brazolba beléptem, akkor a bátyám is elkezdett érdeklődni, hogy levelezgessen, tehát stuffot vareszt szerezzen, de hát ez demók voltak elsősorban. És akkor már a Brazol tagja lett ő is, és velünk együtt jött swapperként a Brazolból a Ruler nevezetű csapatba, tehát annak a swappere lett. És hát akkor látta, hogy sokkal jobb ez a graffiti, mint a Ruler nevezetű csapat, és hát ő lett a graffiti hivatalos és egyetlen swappere hónapok alatt. Ennek persze utólag kaptánytas nem nagyon örült a Ruler nevezetű csapatból, ő volt a vezetője, hogy itt 3 ember is kilépett, lelépett tőle. És hát igen, a Ruler csapatban ott voltam a Fölény nevezetű magazinnál, ez volt az első magyar nyelvű magazin, tehát az első 1-2 kiadásánál én még a Rulerben tag voltam, tehát erre is azért büszke voltam, hogy az első csapat, nem, erre is büszke voltam, hogy abban a csapatban vagyok, amely először ad ki magyar nyelvű lemezújságot. És akkor visszatérve, 92 elején a Jay közölt, hogy kilépnek, viszont tud ajánlani egy embert, a csoporttársa, nem tud ajánlani embert, aki az iskolatársa Neumann gimnáziumban, és általában nagyon jól programoz, meg nagyon jó ötletei vannak. És hát aztán 1-2 dolgot mutatott tőle, amiben ilyen dummy grafika volt betéve, és hát Jay elmondás alapján is jó programozó, de előtte még nem bíztunk, hogy ez komoly ember meg létezik egyáltalán, amíg nem láttuk őt, illetve a produktumait. És hát így örültünk neki, mert kiderült, hogy tényleg nagyon komoly tudása volt, és később ennek az embernek a Cheese-on nevet adtuk, mert mindig a töltelék szava volt a Cheese-jó, hogy érted a Cheese-jót egy adott partnál. És tényleg az derült ki, hogy világszínvonalú programjai
kódjai vannak, és itt a Grabowski mellé szintén kaptunk egy nagyon jó programozót, és akkor elkezdtük ezt a Just in Time-ot fejleszteni 3-4 hónap alatt, és hát én a Grabowski meg a Csízió elmondták az ötleteit, és hogy ilyen nagyságú, ilyen színű grafikákat várnak, hogy tervezzünk oda betűtípusokat, logókat, meg ilyenek. És hát ezt össze sikerült állítanunk. 3 zenész zenéje került bele, akkor már igen, a Trészék hozták a saját zeneszerkesztőjüket, ez volt a Sós Perec, amire szintén sokan vágyakoztak, a DMC mellett, mint zeneszerkesztő. Akkor sajnos családdal el kellett utaznunk, és nem voltunk ott, mikor azt hiszem Szegeden kiadták ezt a Just in Time nevezetű demónkat, megademónkat, és általában nagy siker volt. Ott valamelyik csapattársam a Graffitiből lepésen megegyezte, hogy elsők lettünk, de igazából, ha a Faces lett volna első, akkor nem csak egy tortával szúrták volna ki a szemünket. De abban az időben talán nem is vártunk nagy pénz nyereményt, mert külföldön akkor azt hiszem pénznyeremények voltak, tehát, vagy pénzdíjas volt. Tehát, hogy volt olyan vicces is, hogy 256 dán korona a harmadik helyzet, 512 dán korona, meg 1024 dán korona az első helyezetnek. Azon sajnos nem lehettem jelen, de akkor utólag a Clarence mesélte, hogy ő nem mert hozzánk, látott minket, vagyis ott lévő csapattagjainkat azon a szegedi Copy Demo Partin, és hogy nem mert oda jönni hozzánk. Nem tudom miért, hogyan alakult ki ez a hírnév, de utólag megtudtam, hogy általában nagyon sokan gyűlöltek minket. Ezt a Bulls Design HCL azt hiszem írta a CSDB-n, egy demónk alá 10 évvel később, a 2000-es éve, hogy miért utálta annyian a graffitit, vagy mindenki a graffitit, és ezen megdöbbentem. Nem tudom, hogy adtunk-e okot rá, de lehet, hogy csak ilyen különállók voltunk, vagy ilyen elitisták, nem tudom, de hogyha voltunk valami demópartin, bárki oda jöhetett hozzánk, és leültünk vele beszélni. Persze, hogyha egy Junos TV fölé hajoltunk, és néztünk valami demót, akkor lehet, hogy nyíltan kiröhögtük, vagy bármi. De ez egy külföldi demó volt, tehát éppen, hogy ezt tudjuk, vagy sem. És akkor már jobban neve lett, viszont a csártokon, nemzetközi lemez, annyira nem láttuk, hogy, tehát szerintem amennyire jó munka volt, világszínvonalú a Just in Time, annyira nem láttuk magunkat a listákon. És ez már egy hosszabb történet, hogy ez a listázás miért olyan volt, amilyen. Hát valószínűleg azért, hogy kik egyrészt nagyon sokszor a swapperek szavaztak, akik azért nagyon sokan voltak, akik nagyon sokszor laikusak voltak. Tehát nem tudták, hogy egy kód mitől feltétlenül profi, vagy merész, vagy jó. Csak lehet, hogy látványos grafikát láttak mellette, és azért szavaztak az adott csapatra, illetve hogy kivel volt jóban. Vagy egy adott csapatnak jó volt a swappere, meg sokkal több swappere volt, és 5-ször vagy 10-szer annyi ember felé küldte szét a szavazólapokat levelező levlapon, és akkor sokkal több szavazatot számlált így össze, és akkor jöttek ki ezek a fura értékelések. Mindegy. Akkor jobban bántotta az embert becsvágyból, vagy bármi más. Aztán úgy volt, hogy igen, hogy jó volt ez a Just in Time, hogy még utoljára, 92 őszén, hogy utoljára kezdjünk még bele egy megademóba, csináljunk egyet, amit 93 nyarára kellett volna kiadnunk, és a 2 fő programozónk, a Cheesen meg a Grabowski-nek voltak ötletei, és akkor felvázolták, hogy milyen ötletük van, leírtuk a listát, hogy milyen tartalmak lesznek, milyen partok lesznek, úgymond, milyen zene kerül bele, ki csinálja a grafikát, és hát én is úgy akartam búcsúzni így, 93-ban, így a színtől. Hát egyrészt az ember belefárad valahol, középiskolai dolgok nyomasztják, tehát akkor voltam harmadikos középiskolában, meg érettségire készül, meg látja, hogy a Commodore 64-es kezd elavulni, tehát az a becsvágy már kevésbé motiválja, tehát ez így, és akkor majd nehezebben áll hozzá, hogy csinálja, és hát meg utoljára egy nagyon jót akar kiadni a kezéből, és akkor, hogyha most rá kéne feküdni erre az egész képernyős rajzolásra, effelében, mert ugye kijött azt hiszem 91-be, vagy 92-be a
Blackmail-től a Dutch Breeze, és ez egy szintet ütött be, hogy ilyen grafikát kell csinálni. És abban az időben, ez talán a metálzenének, meg rockzenének utólagos hatás, hogy mindenki barbárokat rajzol, barbárnőket, bőrbikinivel vagy szőrbikinivel, legyen a háttérben még kard, meg sárkány. De a legnagyobb gics ebben, amikor egy bikinis nő van egy sportautón, és azt meg lehet spékelni az, hogy sárkányt teszünk, mert még kardot a kezébe. Utólag visszanézve ezek a Boris Vallejo grafikák, ha profik is, de tartalmilag gicsesek egyébként. Nagyon sokszor egyébként a Boris Vallejo saját magát rajzolta bele az izmos harcos arcképébe, és hát akkor mindenki Boris Vallejót meg barbárnőt kezdett el rajzolni tucatjával, tehát Magyarországon is, meg külföldön is, tehát a Heinholtnak a grafikái hatására, a Blackmail demóból, és akkor én is megvettem a színes Boris Vallejo albumot, és azokat próbáltam átültetni. És akkor így azokat nézegettem, próbáltam, meg PC-n volt egy ismerőstől nagy nehezen egy fekete-fehér szkennert beszerezni, kéziszkenner, amit nagy nehezen tudtam valamit egy ekkora Boris Vallejo képből, egy ilyen keskeny fekete-fehér szkennerrel próbáltam részleteiben, és hogy ott PC-be bevinni Deluxe Paint-be, és azt valahogy átvinni, de nem tudtam egyébként a két gép között digitális kapcsolatot létesíteni, de akkor már volt egy 286-osunk, 92 végén szerezte egy rokon, lett egy 286-os volt először PC, és utána 386-os volt, és arra fel lett téve a Deluxe Paint, és akkor próbálkoztam Deluxe Paint-tel is rajzolgatni PC-n 93 körül, és akkor hát megörültem, hogy vagy millió, vagy 256 szint lehetett rajzolni. Ugye sajnos az Amiga az kvázi kimaradt, azt mindig a 80-as évek végén irigykedve néztem azt a hangot, meg grafikát, de nem jött össze, nálam egyből PC lett 286, 386 vonulaton, amit az ember mindig 3 évente bővítgethetett fel, 486-ra, Pentiumra és a többi. De és hát jó effektek voltak rajta a Deluxe Paintben, amit addig Art Studio-ban meg FL-be nem használhattam ki, vagy nem csinálhattam meg, de próbálkoztam is vele egy kis ideig, hogy most logókat rajzolok, de mondom, annyi időm, meg affinitásom, becsvágyom már nincsen, mert valószínűleg egy 256 színű grafika sokkal több időbe kerül, meg nagyobb felbontással kidolgozni, mint Commodore 64-esen, és akkor kicsit a PC segítségével mondom, hogy igazából a két képernyőt nézegettem balra-jobbra, hogy ott hogy áll a pixel, a fekete-fehér Boris Vallejo, és a Commodore 64-esen felrajzolni, kitölteni a grafikát, és hát 4 FL-i képet kellett csinálnom elsősorban, és ez nagyon elhúzódott, tehát 1 évig szenvedtem vele, de szerintem tudtam hozni a Heinholtnak a minőségét. És akkor már így valószínűleg a Csízió is elfáradt, hogy várakozzon a grafikára a partjaihoz, mert a programra nagyjából 89%-ban készen voltak a partok, illetve a Brian belekezdett egy ilyen német gyerekkel társulva egy ilyen zenész csapatba, és ő vissza is tért a Brian 1 év után a Commodore 64-es, és megcsinálta a DMC5-öst, ami még profibb referencia player lett, ami egyébként zárt körüleg volt terjesztve, 3-4 német gyerek használta még rajta kívül, tehát Nyugat-Európába, és szintén mondom, szinte szabvány lett, de később az is kikerült, így más emberek is elkezdtek, tehát valaki kilopta, és más emberek is elkezdtek vele zenélgetni, és hát akkor már igazából itt zenei szinten volt aktív a graffiti. És így 94-re így én nagyjából úgy éreztem, hogy be is fejeztem mindent grafikában. A Justin Bluehoz ezt a nevet adtunk neki, mert az volt az alapkoncepció, a fő ív, hogy most miért pont mindenki fekete képernyőre csinál grafikát, csináljunk kékre. És nem tudom, ez így valahogy szétszóródott a csapat. Tehát nem volt annyira összetartó erő benne 94-re, meg engem se érdekelt. És akkor, mint kiderült, a Clarence, aki azt hiszem előtte a Cadgersben meg a Pride-ba volt benne, valahogy csatlakozott a csapathoz, és az Ádám, a Jay azért vette be, hogy ő véglegesítse, vagy ő próbálja kiadni a Just in Time-ot. És akkor mesélte utólag a Clarence az internetes interjúban, hogy neki az volt a vágya, hogy a graffiti tag legyen, vagy bármi ilyesmi. Jó ilyeneket utólag tudni. Ő azt mondta, hogy szinte már csak én voltam valamennyire lelkes az egész csapatból, tehát aki így foglalkozott valamennyire a graffitivel, és akkor ilyen
96 körül ilyen konvertált próbálkozásaimat adtam oda, hogy azt tegye bele ilyen graffiti demóba, de már nem voltam annyira ambiciózus, hogy én foglalkozzak 96 körül. Tehát kiadtuk a Just in Time-ot 92 nyarán, és egészen 96-ig én nem nagyon foglalkoztam olyan aktívan, mint az előtte lévő 2-3 évben a Commodore 64-essel. Magánéleti gondok miatt, a munkaerőpiacon lévő dolgok miatt, meg a középiskola miatt. Egyébként utólagos megfigyelésem, hogy általában abban az időben, tehát még nem jött az internet, egy szener, egy színtag, 2-3 évig volt mindig a színen, tehát így 90 előtt, és nálam is kb. Ennyi idő volt, amíg aktív voltam, és ott mindig az történt, hogy általában egy átlag szcener, vagy színer olyan 14-15-16 évesen került be a színre, akkor lett olyan tudása, hogy most programozzon, rajzoljon, zenéjen valamit, és addigra került ki belőle, mert nála is gondolom, ezek a gondok lehettek, hogy 18-19 évesen vagy dolgoznia kellett, vagy tovább tanulnia, és szintén akik idősebbek voltak nálam 1-2-3 évvel, mert 13 évesen, ha az ember lát egy 16 évest, akinek még nagy tudása is van, azt kvázi felnőttként néz fel rá. És én is azt hiszem 13 évesen így láthattam mondjuk a quality-t, vagy így gondoltam rájuk ezekre az emberekre. És hát igen, aki 1990 előtt, és ott hagyta a Commodore 64-est, a demószínt, az általában vagy Amigára ment tovább, vagy PC-re, vagy pénzért kezdett el programozni, mert látta, hogy van annyira tudása, szellemi tőké, hogy ebből pénzt csináljon. De én meg akkor kezdtem el a Commodore 64-est. Ez szerintem a becsvágy. Tehát a becsvágy valahogy, igen, az élet maga egy közhely, verseny, és hát meg akarja magát mutatni. Én, ha nem is voltam kiváló rajzos, de elég jó rajzos voltam az általános iskolai rajzórákon. Tehát viszonylag jól festettem, szabadkézi rajzom is jó volt, de annyira azért nem, mert egyébként az adottság, tehetség nagyon sokszor genetikai öröklünk, mert nekem van egy ismerősöm, akinek az édesapja hivatásos festő, és ő örökölte a kézügyességet. Tehát édesapja leültette egy papír elé, ceruzát adott, és egyből le tudta valakinek rajzolni a portréját. Én ilyen jó nem voltam. Engem valahogy ez kellett érdekelni, hogy én tegyem ki a tartalmat, és hogy olyat akarok csinálni, tehát én tegyem ki a tartalmat, és megmutassam magam, hát ezt önkifejezésnek hívják, és csak utólag rá 1-2 évre, mikor volt a demószín, akkor volt benne az emberben egy ilyen versengés, hogy lehetőleg minél jobbat tudjon csinálni. Persze vissza lehet nézni, hogy az embernek 88-ból, 89-ből, 90-ből milyen grafikái maradtak vissza, és valahol szégyell őket, de hát azt szerintem nem is fiatal, hanem az ilyen gyermeki tudás volt, ahogy az ember hozzáállt a tipográfiához. Tehát semmi szabályt nem tudtunk, nem hogy 95, de még 90 előtt sem az internet nem létezett, és az embernek nem volt akkora digitális forrása, tudása, tájékozottság, hogy tipográfiát tanulja, mert az internetről most már 1 millió betűtípus van, amit megszerezhet. Akkor nem volt olyasmi, hogy esetleg volt olyan könyv, tehát papíron volt minden információ, ami a betűtípusok történetéről szólt, és azt talán meg tudtad venni a szocializmusban, és akkor onnan ki tudtál nézni, hogy betű mondjuk ilyen magas volt, és akkor onnan ki tudtad rajzolni a betű alakját. Úgy tervezni, mint inspirációs forrás. Tehát vagy az ember megnézte a más demóit, és abból inspirálódott, hogy hasonlót akar, vagy ennél jobbat, hogy azt csinálja, és hát fejlődik. És versengés, tehát becsvágy, ez volt. Nem gondoltuk, hogy ez pénzt lehet keresni. Szerintem nagyon sok ember úgy van vele, mikor kilép a munkaerőpiacra is, és van egy tudása, hogy nagyon sokszor nagyon olcsón, vagy szinte ingyen dolgozik, hogy bizonyíthasson. Hogy bekerüljön a szamárlétre aljáról, és mikor 1-2 év után látja más is, hogy ez van az adott embernek tehetsége, akkor meg felkérik, hogy ezt csinálja hivatalosabban, komolyabban, pénzért, vagy esetleg több pénzért. Tehát ez így zajlik, hogy bizonyítani akar az ember a külvilágnak mások felé. Rivalizálni, versengeni, ennyi. Hát grafikai tudás összeszedése, hát mi is figyeltünk demókat, tehát én tanulmányoztam akkor a képernyőhöz közel, hogy csinálja a patterneket, a színátmeneteket, és akkor azokat hasznosítottam. Persze ezt a demótudást, Commodore 64-es grafikai demótudást, ezt
abban az időben már nem lehetett hasznosítani, mert nem nagyon, tehát a Novotrade már nem keresett grafikust Commodore 64-esre, és annyira tehetségesnek meg nem éreztem magam, hogy PC-n vagy Amigán rajzoljak. Meg az egy bonyolultabb dolog is, már sokkal többet kell rajzolni. Tehát ha pláne animálni, akkor az ember sokkal több mozgásfázis, de ettől függetlenül ez kihatott rá az én érdeklődésemre, mert én szintén nagyjából ott folytattam, ahol elkezdtem, mert most is képernyőn pakolgatok vizuális objektumokat, tehát én a reklámszakmában dolgozom, a reklámügynökségnél, tehát egyből. Ahogy én abba hagytam, abba az években a demószínt, én egyből mentem a munkaerőpiacra, és DTP-ztem, Desktop Publishing, asztali kiadvány szerkesztő, és ezt is szinte autodidakta módon tanultam meg az akkori szoftvereket 95-ben. Photoshop 3, illetve Photostyler, Quark Express 3, meg Aldus Freehand vektorgrafikus szoftver. Tehát az érdekelt onnantól kezdve, hogy valami ki van nyomva papírra, akár könyv, akár óriás plakát, szórólap, azt hogyan csinálják, hogy előzőleg még a képernyőn láttam a grafikát, ami nagyobb felbontású, meg már egy kiadványról van szó, nem egy demónak a logójáról, tehát aminek van betűtípusa, meg kell formázni, sorközök, betűközök, ezeket meg kell adni, 4 szín nyomással, CIMYK, tehát ott már nyomdai tudás kellett, és engem az érdekelt, kezdett el érdekelni, hogy hogyan történik meg, hogy ami képernyőn kint van, mert továbbra is képernyőn alkotok, az hogyan kerül papírra. Ez meg a nyomdatechnológia, nyomdaiparról szól. És így lettnek az én civil szakmám pénzkeresőként asztali kiadványtervező. Meg amúgy a graffitiben engem inspirált az, hogy láttam, hogy itt nem azt mondom, hogy a világ, mert az beképzeltség lenne, hogy a világ legjobb programozói vannak, hanem egyik a világ legjobb programozóinak, mert láttam, hogy mit tudnak, és össze tudtam mérni. Amúgy a graffitinek az egyik kedvenc csapata volt a Crest, tehát a Crest demóit nagyon imádtuk, tehát az volt az alapreferencia, hogy azt kell tudni olyan minőségben. Németek általában sokkal precízebb technikai demókat csináltak, meg azt hiszem Genesis Project, meg még a skandinávokat is nagyon szerettem, azt a skandinávoknál lehet érezni, hogy ők ilyen misztikusabb, mitikusabb vonal felé mennek, náluk a dizájn sokkal jobban számít, náluk ott van az elvágyódás ebből az északi télből, náluk a dizájn sokkal fontosabb volt, mint a kód, és ezért a panoramic design, sensor design, flash INC, Origo Dreamline, azok finnek, tehát azok is egy a kedvenc csapataim voltak, meg Beyond Force. Tehát ezeket néztünk, és még volt még jó pár profi német csapat, de a Crest maradt meg úgy nagyon, hogy azt kell hozni, őket szerettük legjobban. Biztosan mindenképpen volt náluk kód visszafejtés, ez reverse engineering, ezt így reverse engineering így hívják, így írja a Wikipédia is, kód visszafejtés. Hát ugye maga a demószín így indult, hogy zenéket egyrészt megtörték a játékszoftvereket, és egy intrókat tettek elé, intróból nőttek ki a demók, illetve zenéket próbáltak kiszedni játékokból, és ezeket összegyűjteni egy ilyen music collectionbe. És 1895-ben ezt a Charles Dean nevezetű cracker kiszedte a több játékból a zenét, és beletette egy ilyen gyűjteménybe a kilopott zenéket, mert ez is egy törés volt, kód visszafejtés, mert a zene az nem csak egy hullámforma, vagy MP3-ba volt ott a memóriába, hanem azt egy program szabályozta, játszotta le, és itt egy programot kellett igazából visszafejteni, nem egy zenesávot kb. És akkor ezt betette, és ezek voltak a Game Music szériák, és akkor ezzel indult el így 1985-ben a demo szín. Hallottam azt, mert a Brian is mesélte nekem, hogy ő úgy kezdte el, tehát ő is elkezdte 89-90 körül nézni a demókat, autodidakta módon, tehát már volt ott azt hiszem neki is egy action replay, amivel ugye a Commodore 64-esben nem tettek bele hardveres rezetet. És viszont meg lehetett oldani egy különleges hardveres trükk, hogy lehet rezetálni a gépet, úgymond a hátul összeérintesz két kimenetet. De ez vicces volt, én is próbálkoztam vele, és valamit elnéztem, és ott túlfeszültség keletkezett, és valami ott elpattant a gépbe. Mindegy, és meg lehetett oldani, hogy egy hardveres rezetet oda be lehetett tenni a Commodore 64-esekbe, és akkor lehetett rezetálni a gépet, viszont a játék szoftver benne maradt a memóriában. És onnantól kezdve lehetett turkálni a memóriában. És akkor össze lehetett ezt tömöríteni, úgymond a memória meglévő részét, és akkor ki lehetett dobni, mint tört verzió. Már hogy a 82, vagy 83-81-ben elkezdték az amerikai, meg a
európai demo csapatok. Tehát így indult az egész cracker szín, és hát igen, a Brian is azt mondta, hogy ő viszont a zenéket tanulmányozta elsősorban, nagyon belemélyedt. Tehát én a Briannek láttam a 1990-es kódjait, kezdetleges kódjait, amiben egyszerű rasterek voltak, amik uráltak, a 89-es kódjai, és 91-ben már crash szintű kódokat hozott a Brian. Tehát megtanult, de ő is úgy lett nagyon jó zene player programozó, mesélt nekem, hogy figyelte 89-90-ben a playereket. Visszafejtette ezeket, és akkor ebből alapján írta meg először a Tomcat Mini Music Editort, és egyre fejlette playerei lettek, amit már egyre több ember használt, meg elismert, de ezek későbbi történetek már a GMC, Game Music Creator 1-es, aztán DMC 2, 3, 4, 5 fejlődött. Hát valószínűleg a Grabowski is tanulmányozhatta, mert a Trace nevezetű csapat, ők például a Almási téri szabadidőközpontból származnak 87-88-tól, tehát ők sokkal inkább ott voltak az ősidőbe, tehát ők ott látták a Burton-t talán, meg a Hicket, meg a TS-et személyesen ismerték, de akkor ők voltak ott a lémerek, vagy kvázi a kezdők. De ez érdekes valahogy a lémernek lenni olyasmi, mint ez a katonaságban, hogy valaki kopasz. És akkor, tehát amíg nem vagy bent, addig téged szivathatnak, de mikor belépsz, utána egy év múlva már te szivathatod kvázi a másikat. Ez ilyen iratlan, negatív erkölcs vagy szokás lehetett, meg minden. Tehát akkor már valahogy benfentesnek érzed magad, és tehát, hogy te pattinthatsz le esetleg másokat, akik tőled jönnek kunyerálni szoftvereket. Én azt gondoltam 93-94 után, hogy ez az egész Commodore 64 meg fog halni, tehát, hogy senki. Hát egyrészt már nagyrészt az Amiga is úgy a csúcsán van éppen, és kezd lesüllyedni 91 körül, mert mindenki PC felé megy, tehát én 90-ben mondom már Windows 95-özök, azon dolgozom, hogy nem gondoltam volna, hogy ez így a szín túl fogja magát élni, és tudtak visszanéztem a CSD-ben, és akkor is léptek be 96-97 körül az emberek. De én ahogy kinéztem 94-93 körül, én nem nagyon láttam olyan csapatokat, amire azt mondtam, hogy hűha, ezek úgy tudnak valamit, vagy érdemes. Voltak persze ott is, akik tudtak hozni érdekes dolgokat, amit nemzetközileg elismernek, de úgy láttam, hogy utánunk, de ez lehet, hogy az én beképzeltségem, vagy már annyira nem érdekel, de nem láttam úgy érdemesnek ott maradni, hogy most annyira új csapatok jelennének meg, vagy bármi érdemeset alkotnának. Tehát nem voltam kvázi időzőjelben elájulva, hogy merre és hogyan alakul, mondtam, hogy ebben már nem érdemes bárkinek is energiát tenni az utánunk lévő generációnak, aki jön. Hát elsősorban talán szerintem olyan 60%-ban az számított, hogy milyen jó kapcsolataid vannak, tehát mennyi anyaggal vagy ellátva, mennyire akarsz központi figura lenni, és mennyire akarsz embereknek adni anyagot. És akkor gondolom jó nevet származik, hogy mennyi lisztiszron emberhez biztos fog adni neked. Tehát terjed valakinek a jó neve. Erre például a Faces nagyon jól épített. Szerintem abban az időben, 91, 92, 93 körül, szerintem a fél magyar demószint ők látták el. Tehát rengeteg emberrel 100, 200, 500 külföldi kontaktjuk volt, kapcsolatuk, tehát nagyon sokszor mi is tőlük szereztük anyagot, nem volt internet, tehát a Clervon keresztül. Ilyen szempontból megkerülhetetlen volt. Mr. Vaxal például a Chromanceból, aki szintén egy karizmatikus ember volt, sose találkoztam vele élőben, vagy talán távolról láttam, nem beszéltem vele, de hát mire beszélhettem volna vele, nekem már megvolt a boldogságom a graffitivel, mert éreztem, hogy egy elit csapatban vagyok. De akkor meg nem éreztem azt, hogy a Chromance most egy profi demo szín felé indulna el, hanem a crackjeiket nyomatták, vagy bármi. És azon is ledöbbentem, mert a Chromance akkor nagyon sok swappert vett fel, akik szerintem éppen kezdők voltak a színen. Tehát Magyarországon szerintem, akik annyira nem bizonyítottak. Hogy gondolom, ez Mr. Baxnak volt fontos, hogy minél több helyre eljuttassa a dolgokat. És igen, ezt még kiegészíteném egy nagyon tanulságos dologgal. 91-ben azt hiszem Bobov szenzor, ő magyar származású gyerek, a szenzornak volt ugye a tagja, de Svédországban született, és a színen elismert is volt, mint programozó, és ő itt volt azt hiszem 91-ben valamelyik vidéki szegedi partin, és az a szenzációs számba ment, hogy itt van a szenzortól valaki, aki ráadásul magyar, és emlékszem, ott volt a pulpituson, és élvezte, hogy körbe az ember, hogy mindenki kérdezni akart tőle.
dolgokat, és hát ilyen akcentusos magyarsággal elmagyarázta, hogy lényegtelen, hogy mennyire jó programozó vagy, az a lényeg, hogy csinálj töréseket. Mert a törés, és ezt modern marketingben is megtanultam, tehát tök mindegy, milyen a játék, az a lényeg, hogy minél több dolgot adjál ki, minél több lemezen, minél több embernek, és csak, hogy ott legyen a neved. Tehát súlykolni kell, kvázi szajkózni, hogy ott van ez a név, hogy Cromance, vagy Faces, vagy bármi, mert akkor látják, hogy valószínűleg itt egy komoly, ambiciózus, dinamikus, termelékeny csapat van, vagy bármi. A Graffiti meg nem akart ezzel az egész crack színnel foglalkozni, vagy akkor már más érdekelt minket, és nem is voltunk annyira termelékenyek, mi általában mi egy megademóra koncentráltunk. És akkor igen, talán 40%-ban meg azt számított, hogy mennyire jó grafikát, zenét vagy programot csinálsz emellett. Mindenképpen ott voltunk az elsődbe, vagy az első 10-be, de első helyen nem mindig neveztek meg minket. De a Just in Time után már érződött, hogy kezdünk igenis számítani, és ott valószínűleg akkor alakult ki a mitoszunk, hogy mi elit vagyunk, profik vagyunk, vagy bunkok vagyunk, vagy beképzeltek vagyunk, vagy bármi más. De azt is mondta valaki a Spenut nevezetű helyen, azt hiszem ez a Tököli úton volt, ez egy ilyen kisebb klubhelyiség volt, művelődési ház, most is áll már, de szerintem most mentem elég mellette busszal, azt hiszem bodybuilding terem van. Spenutnak nevezték el, de valószínűleg azért, mert a Őrsvezér téren volt egy nagy BKV épület, aminek Spenut színe volt, és ott volt egy komputerklub, tehát abban az időben több komputerklub is volt, és Spenutot átköltöztették később a Tököli úti művelődési házba, és ott is volt egy ilyen demo copy party dolog, és ott is lehetett én láttam 91-92 körül épp kezdőket, vagy akik próbálnak így betörni, tehát valakinek hastatyója volt, és szandázzokni, vagy papucszokni kombináció nyáron, tehát épp az édesanyja kiengedte, 14 évesen, tehát hogy kvázi lémmer, akkor ezt így hívták, és valaki egy copy party mesélte is rólunk, hogy mikor mi megjelentünk, állítólag érződött rólunk, hogy mi vagyunk a graffiti, tehát hogy volt valami intellektuál vagy elitista megjelenésünk. Nem tudom akkor, hogy mire értették ezt a lépéseinkre, a mozdulatainkra, vagy a magabiztosságunkra, vagy az öltözködésünkre, mert szerintem abban az időben nem is öltözködtem annyira jól, vagy bármi más, tehát utólagos fényképeket visszanézve. Magyar magazinokban, igen, amikor kiléptem, vagy nem az, hogy kiléptem, mert nem volt ez egy ilyen közleménnyel egyelő, hogy most én kiléptem, hanem úgy elhalt, széjjel foszlott, elhalványult így kvázi a graffiti, hogy már senki sem volt aktív, vagy annyira aktív, és akkor láttam, hogy 5-6 lemezújság van. Mondom, kit érdekel, vagy bármi más. De abban az időben még aktívak voltunk, 92-93-ban, ugye az első 3-ban ott voltunk lemezújságokban, magyar listákon, magyar lemezújságokban, és talán azt hiszem demokritikát is írtak rólunk, már nem emlékszem, nyugati lemezújságokban, vagy bármi más, amire nagyon jó osztályzatokat kaptunk, tehát biztos volt, hogy 9/10, meg 8/10, és hát Greetings listában is valószínűleg felbukkant a nevünk, de ezekre már nem emlékszem, annyira már nem figyeltem, vagy annyira nem biztos, hogy számított. A bátyám persze fokozatosan építette ki a kapcsolatait, 100 kontaktja már neki is volt, így külföldön. Talán szerintem 93-94-ben ő volt a legaktívabb az egész csapatban, Kalt. A bátyám Kalt swapper lett a graffitiben, és hát az első kontaktjait Enarkitól szerezte, aki átadta a kontaktlisztjét neki, mert kilépett úgymond a graffitiből, amíg a felé akart menni. Meg akarták csinálni az graffiti amigás változatát, divízióját, de ebből nem lett semmi, tehát náluk is 2-3 összejövetelen elhalt az egész, elröhögték, elbandázták. És akkor a bátyám aktívan belekezdett. Ő egyébként nagyon barátságos volt kezdő magyar swapperekkel is, tehát tartotta velük a kapcsolatot, és hát nála is a kezdeti hónapokban észlelhető volt, hogy ugye ki lehetett írogatni címeket különböző demókból. Általában demók végén ki voltak írva az ottani demócsapatoknak a címei Nyugat-Európában, és akkor odaírogatott a bátyám. Nem tudom, milyen sikerarány volt, hányan írtak ebből vissza, de nem volt sok, talán 4-5 írhatott vissza, de meglepetés volt, hogy például a Genesis Projectből elsőre visszaírt neki valaki.
ha jól emlékszem, mert ez ritka volt, más nagyobb csapat nem, tehát nem vette így komolyan a bátyámat, vagy mint nevet, hogy graffiti, hát mi is az elején voltunk még, ugye. Ez valószínűleg közrejátszott abban, hogy nem volt neve a csapatnak, illetve lehet, hogy nem tudtunk annyira friss és érdekes anyagot küldeni, hogy visszaírjon, vagy bármi más. De ez ilyen exponenciálisan, tehát hogyha újabb, frissebb anyagot szerez valaki valakitől, akkor újabb címeket tud megszerezni a demóból, vagy az újságokból, és írogat, és akkor kialakul egy ilyen hálózat, egy kapcsolat fokozatosan, és akkor valószínűleg a bátyám felment 50-100 emberig. És hát igen, meg kellett ezeket tanulni, hogy hogyan lehet a leghatékonyabban és legolcsóbban swappelni, úgymond a színen, ugye a swappelés az cseréről szól, cserebere, és hát igen, azt megtanultuk az elején, hogy vagy a 5. kerület Petőfi Sándor utcai postára kell vinni az anyagot, vagy a keleti pályaudvarhoz, mert ott van nagyforgalmú, óránként ürített postaláda, a Nemzetközi Posta, és hát igen, meg a másik dolog az volt, hogy valamilyen merevítést kellett tenni, nehogy a postás begyűrve tegye be a többi lemez közé, ez általában valami kartonpapír, vagy valami erősebb műanyag volt, hogy ne hajlítódjon meg a lemez, és hát az, hogy a lényeg, hogy minél nagyobb bélyeg legyen, mert hát akkori postának óránként 1000 számra kell feldolgozni a leveleket, és a postás nem is nézi, hogy megfelelő érték került-e rá a levélre, ami mondjuk Franciaországba, Angliába vagy az Egyesült Államokba megy ki, csak azt nézi, hogy nagy színes legyen, vagy több legyen rajta, sok kicsi, vagy mit tudom én. És akkor meg lehet azt csinálni, hogy nagy a bélyeg, a mérete, és 1 forint vagy 5 forint az értéke, és ez alapján már olyan gyorsan válogatták a postások, hogy nem nézték a valódi értéket, tehát nem lett ott sztornózás vagy visszakerülés vissza a címre, hanem egyből bedobták, gondolom, szortírozták és bedobták a megfelelő országba a címre, és ment tovább a bélyeg. Mikor gondolom elérte az kint az országhatárt, ami gondolom Ermél vagy vasút, már nem nézte a külföldi ember, hogy ez most forintban mennyire komoly érték, és ez még való kicsit pofátlanság is volt, mert az 1 forintos, vagy az 5 forintos, vagy a 2 forintos leszappan vizezett bélyegre, még beleírták bélyeggel, még beleírták le, hogy stamps meg please, ettől függetlenül küld vissza, mert ha ugye a pecsétet le lehet róla törölni, ha szappanos vízbe ott hagyod, hogy megszáradjon, lemosod vízzel, lejön, mert kvázi lakkozott eredetileg a bélyeg, vagy valamennyire lakréteg van rajta, tehát így könnyen lemosható a szappanról, és akkor úgy lehetett hasznosítani, ragasztani ezt az 1 forintos, 2 forintos, 5 forintos bélyeget. Irigykedve néztük, hogy Nyugat-Európában meg az amerikai színen, ami ugye demóba béna volt nagyon, ők krekkeltek, elsősorban demókat is csináltak, de nevetséges volt már, ha indult az NTSC PAL kompatibilitás miatt, és mindig irigykedve néztük, hogy ott van a BBS megadva, meg mi az, mert igazából egy profi cracker csapatnak van saját BBS-e is, akár Nyugat-Európában, akár az Egyesült Államokban van, és mi is vágytunk arra, hogy legyen itthon Magyarországon egy BBS, vagy a csapatnak legyen BBS-e, mert hát igaz, hogy nevetségesen lassú volt az a 2400 baud, ami azt hiszem bit per szekundumot jelent, tehát 2400 baud, most nevetségesen lassú, de nagyjából azok is át tudtak érni, azok az adatok is, akár varesztett crack volt, vagy egy demo, át tudtak érni azért a tengeren túlról is. És hát erre így kedve vágyakozva néztünk, hogy nekünk is BBS-ünk legyen. Ja igen, 95-96 körül azt már tudom, hogy volt PC és magyar BBS, akkor kezdett el felfutni ez az IRC, de nem tudtam abban az időben, hogy a 91-92 körül, hogy itt Magyarországon bárkinek is sikerült, azt tudtam, hogy a Chromancenak vannak külföldi swapperei, és külföldön fel tudtak húzni BBS-t maguknak, és így néztünk rá, és kiderült a Clairvaux a Facesből, nekem később örömmel mesélte, hogy lett saját külföldön BBS szerverük. Tehát az megdöbbentő volt, hogy ez így összejött, mert tényleg az mutatta, igen, egy csapat profizmusát, nem fed, mert Crest akkor már nem tört, viszont sorba ontotta meg a demókat Németországból, viszont attól voltál nagyon profi csapat, hogyha nagyon sokat törtél, sűrűn terjesztett, és még egy saját BBS-ed is volt. Tehát akkor számítottál már valakinek. Mi meg nem tudtunk BBS-hez jutni, meg nem csináltunk töréseket. Hát én ott voltam, és a csapattagja, és voltam a Rullernek, aki az első magyar nyelvű lemezújságot csinálta, ez volt a fölény, és például a hosszú logót a Davis barátom csinálta bele, még a zenét a Brian,
és nem tudom, kaptánytasnak jött az ötlete, hogy csináljanak magyar nyelvű lemezújságot. És talán még én is írogathattam benne, már nem emlékszem, vagy lehet, hogy egy-két aranyköpésem belekerült, ebbe se vagyok biztos. Ez kaptánytas ötlete volt, ő volt a legelső, és onnantól kezdve már más is elkezdett csinálni rá 1-2 évre. De úgy tudom, a Chromasznak már előtte 1 évvel vagy fél évvel talán létezett egy angol nyelvű újságja, de ebbe se vagyok biztos. És akkor rá 2-3 évre azt hiszem már megjelent olyan magyar méhész, a Faces csinálta a Clairvaux-ék, tehát aktív volt. A többi újságot meg már nem követtem így nyomon, mert mondom, ezek már ilyen későbbi generáció újonnan belépőké volt. Talán nem voltam elégedett a grafikával, se a zenével, se ahogy kinéz, meg nem is érdekelt annyira. Meg számomra ismeretlen nevű handlők, meg csapatok voltak valahol vidékről, vagy mit tudom én, és nem érdekelt annyira, hogy ebbe belemélyedjek, de abban az időben aktívan olvastam ezeket a Fölényt, meg a Magyar Méhészt, amire emlékszem. Volt talán Chaotic Country nevezetű is, de nem vagyok benne biztos. Voltak toplisták, elsősorban hírek, hogy milyen csapat alakult meg, kilépett be, vagy kilépett ki, egyedi történeteket írtak, hogy várható-e valami, jelent meg valami törés, ezek ugranak be. Hát a lemezújságok terjesztése is szwepperek által történt. Általában egy lemezújság mindig egyoldalas volt, tehát az tele volt tartalommal, és hát menürendszere volt ugyanúgy, tehát fejezetei voltak azokban a témákban, amiket előbb felsoroltam. A Csokonaiba mi szombat délelőtt jártunk, ekkor még nem voltam a demoszínen, hanem játékokat csereberéltünk, hát édesapám vitt ki minket Csokival, külső Angyalföldről, oda a 15. kerületbe, és hát vittük magunkkal ilyen kis Blaupunkt tévét, fekete-fehér, meg a drive-unkat, 1540-es drive-unkat, meg a Commodore 64-est, meg 2 ilyen nagy dobozban a mi saját gyűjteményünket. Valószínűleg édesapám ott lefoglalta, kifizette a helyet, kapott érte egy jegyet, és akkor oda mentünk az asztalhoz, azt hiszem egy asztalhoz kb. 2 szék fért el, tehát valaki mellett, és akkor talán édesapám ült ott a gép előtt, és mi ketten a bátyámmal körbejártuk az asztalokat, és megnéztük, hogy kinek épp mi fut a monitorján, és ha láttunk rajta egy érdekes játékot, azt megpróbáltuk elkérni. Tehát megmondta a tulajdonosa a játék nevét, hogy mi ez, vagy esetleg én láttam valakitől, vagy más valakitől valami játékot, vagy hallottam egy játék nevét, akkor azt igyekeztem beszerezni, oda mentünk, és akkor mi elmondtuk, hogy nekünk milyen cserepalap van, és már rendelkezésre álltak katalógus, szortírozó szoftverek, amik egyenként beolvasták a floppy lemezek tartalmát, hogy milyen fájlnevek vannak rajta, tehát kvázi adatbázist csináltak, és ugye a lemezeket matricáztuk, sorszámoztuk, tehát, és én meg egy külön kis könyvecskét vezettem, ABC-s könyvet, ahol ott volt a játékneve, és mellett, hogy melyik számú lemezen van. Több mint a felét, több száz játékot talán fejből is tudtam, hogy mely lemez környékén kell megkeresnem, vagy bármi, és ki is volt, mert volt saját MPS 803 nyomtatónk, ez traktoros nyomtató volt perforált széllel, és ki is voltak nyomtatva ezek a listák ABC-be, tehát mind a 150-100 lemezünk fel volt véve azzal a 600-700 játékkal kb. És akkor ezzel a listával jártuk. És ha az ember rákérdezett, akitől akartam valamilyen játékot megszerezni, hogy mit van, akkor tudtam ezt a listát mutatni, vagy ő mondott valamit, és akkor meg tudtam mondani, hogy ez a játék megvan-e vagy sem. És akkor mi oda mentünk, tehát édesapámhoz visszamentem, elkértem egy üres lemezt, nagyjából tudtam, hogy ez milyen nagyságú játék, hogy 2 oldalas, 1 oldalas, 200 blokk, akkor nem kilobájtnak nevezték a játékot, meg nem is bájtnak, hanem blokknak. Ugye 1024 byte, 1 kilobájt, 1 blokk, 4 kilobájt, meg 256 byteból állt egy blokk, hogy hány blokkos volt egy játék, de volt olyan, hogy gyerekként azt hittük, hogy ami már több mint 160 vagy 170 blokkos játék, annak biztos nagyon jó lehet a grafikája, de ez persze nem mondott semmit. Jó, persze valószínűleg egy 30 kilobájtos játékban nagyon grafika kerülhet csak bele, nem használhatja ki. Ami már több volt, mint 200 blokkos játék, arra azt gondoltuk, hogy nagyon jó lehet, ilyet még nem látunk, az kell, meg ilyenek. Aztán eljutott az ember és több játék, valószínűleg azért, mert a memória lett csak lementve, és nem lett összetömörítve. De ezt utólag tudtam meg, hogy miért
olyan hosszú egy játék amennyi, mert lehet, hogy nem volt letömörítve, illetve ezek a szoftveres, számítógépes magyar nyelvű újságokba közöltek egyszer ilyen píkeket meg pókokat, pókkódokat, hogy rengeteg játéknak itt van, hogyha ezt begépeljük, akkor valószínűleg örök életünk lesz. És begépeltünk, és csomó nem működött. És nem értettük, és nagyon dühösek voltunk, hogy a Who Dares Wins című játékban miért nem megy. Valószínűleg azért, mert mindenkinek más és más törése volt. Tehát, illetve hogyha a játék futtatása után volt ezeket értelme beírni, mert addig a betömörített játék volt benne a memóriában, aminek tök más helyen állt az a bytecode-ja, ami az örök életet csinálja meg. És ezeket persze nem közölték az olvasóval, hogy nem biztos, hogy minden játék nem, mert mondom, volt 5 crackje az országban az adott játéknak, máshogy tömörítve, illetve hát akkor a rezettel kellett rendelkezni, és valószínűleg ez a memóriába szóló pókkód volt, vagy bármi ilyesmi. És akkor igen, így szereztük meg a játékokat, hogy körbejártuk az asztalokat, hogy valakinél látunk a képernyőn valami érdekes dolgot, vagy hogy rákérdeztünk valakinél, hogy ez az nevezetű játéka megvan-e nála, vagy sem. És volt a cserealap, oda mentünk a lemezünkkel, üres lemezünkkel, amin volt hely, mert már lehet, hogy a bátyám arra rámásolt valamit, és akkor már kevesebb hely volt, és akkor lehetett tudni nagyjából, édesapám megmondta, hogy az adott lemezen még ennyi blokk szabad van, ide még talán ez elfér, és akkor oda-vissza mászkáltunk az üres vagy megtelt lemezekkel, illetve hozzánk is jöttek, és akkor meg mi másoltunk fel adatokat. Azt hiszem egy filmfejlesztésű szoftver volt, duplikátor volt a neve, amivel fájlokat tudtunk jól és gyorsan másolni. Aztán később lett egy ilyen 60sec nevű copy, ami 60sec copy nevezetű szoftver, amivel a leggyorsabban tudtunk 4 menetbe egy lemezoldalt átmásolni, és egyébként voltak ezek a komputer karácsonyok, 1-2 lehettem, 88 végén, 89 végén lehettem, és ott irigykedve néztük, hogy voltak ezek a paralel portos megoldások, az egy külön drágább hardware fejlesztés volt, ami felgyorsította azt hiszem a párhuzamos kommunikációt a Commodore 64 és az 5540-es drive között, és azt hiszem az olyan megoldás volt, úgy emlékszem, hogy 60 másodperc helyett 15 másodperc volt, de az is 4 menetes, tehát egy ember 4 ütembe beolvastam, hogy a Commodore 64-esnek 64K memóriája volt, és 170 kilobájt volt egy lemez, és azt valahogy valami miatt 4 vagy 3 menetbe lehetett másolni, és ugye először a lemez harmadát olvasta be a memóriába, és utána nagyon gyorsan ki tudta másolni az első harmadát vagy negyedét, és hát nálunk ugye nem volt ilyen hardware, meg drága is volt, lehet, hogy a szüleink nem fizették volna ki ezt a megoldást, akkor nagyon drága volt, hát valaki hegesztett ott, aki profi volt hardwarebe ezeket, tehát azt hiszem a Quality csapat tudott a TSS meg ezek ilyeneket forrasztani, és akkor az volt, ugye utána, hogy voltak üres lemezeink, nagyon sok, vagy felülírtunk lemezeket, a bátyám volt a swapper, beolvasta a memória első harmadát vagy negyedét, és akkor a forráslemez, és utána betett az ember 50 vagy 100 lemezt, amire rámásolta, és így egyből 100-as duplikálás volt, és az egy lemez így általában 60 szekundumig tartott, míg a bátyám másolta ezeket, és a Clairvoyant-nak volt a paraleles megoldás, ami 15 másodpercre szorította le, ezzel a hardveres technikával, de ott is ugyanaz volt, csak sokkal gyorsabban olvasta le, és írta vissza az adatot. Ők 15 másodperc alatt végeztek egy ilyen lemezzel, ezzel a paralel megoldással, és létezett egy 256 kilobájtos verzió is ebből, amiben már belefért a 170 kilobájtos floppy lemez, és a paralel kábelen olvasta be, tehát beolvasta 15 másodperc alatt, és cserélgetni se kellett a lemezeket, vagyis a üres lemezeket kellett csak cserélgetni, nem volt több menet, hanem egy menetből rányomta az összes lemezre. De hát ez egy még drágább memóriabővítőt is kellett venni a Commodore 64-eshez, de ezt tényleg nagyon profik csinálták külföldön, akiknek ezt megengedhették. Hát ott verseny volt, sokkal több hardware volt, beszerzés, tehát sokkal több hardware kiegészítőt lehetett nyugaton vásárolni, ennek tényleg piaca volt, meg kereskedelme, itthon meg jókezű mérnökök, ezt úgy hívták, hogy hardveres volt, egyes csapatokban hardware guruk is, úgymond, ezt így hívták, akik különböző buherálásokat csináltak a gépeken, de ezek komolyabb chipek kellettek, meg EPROM-ok, meg mit tudom én, hogy ilyet beszerezhessen az ember, hangdigitalizáló kártyát, meg képdigitalizáló kártyát is. Egy-két embernek volt, azt hiszem, a Karika nevezetű embernek a
FBI Crewból 89-88 körül volt kép digitalizálója, ami VHS-ről tudtak digitalizálni, és ez egy nagyon high-tech dolog volt, nem csak a Commodore 64-es, hanem azon kívül is, tehát egy analóg videóadatot bedigitalizálni, bár ezeknek megkérdőjelezhető a minősége, mert sokkal szebb, ha az ember rajzolja. Egyre komolyabb csapatokba léptem be, SBC, Brazil, Roller, Graffiti, és onnantól kezdve elhat, mert az előtte lévő 2-3 évben mi szombat délutánként a játékokhoz mentünk ki, és én nem is tudtam, hogy létezik ott egy péntek délutáni vagy esti zárt klubos dolog, meg akkor nem is tudtam, hogy van ilyen, hogy demószín, meg talán demókat se ismertem annyira, és mikor szombat délelőtt kijárogattunk oda, akkor már összefutottunk ott, tehát akkor már nem csak játékcserebere volt, és akkor már abba is hagytuk 90 körül a játékokat, játékcsereberét. Biztos voltak ott, már nem emlékszem, akik továbbra is játékokat cseréltek, de már ott már elkezdtek gyülekezni demószínerek is. Tehát ott előttem rázódott, összealakult, meg a Faces is csinálta meg az első meg, de ott ismerkedtem meg a Clairvaux-val, ott adtak nekem varezokat, tehát demószínes dolgokat, és hát valószínűleg láttam egy-két kezdőt is, csúnya szóval lémereket, de már nem követtem nyomon, hogy ott most milyen játékcsereberék vannak, de azt tudom, hogy 91 elejéig biztos aktívan jártam, de az első megademónk után, a Justin Case után már nem jártunk el a csokiba. Nem tudom, hogy milyen aktivitás volt azután. Mert megvolt nekünk a saját belső parti életünk, tehát csak így a graffiti foglalkoztatott, illetve jártunk el demópartikra. De a csoki azután már kimaradt 90 után, nem foglalkoztam vele, hogy ott mi és hogyan történik. A demószint és köztük a magyart is azt jelentett, hogy volt jó pár fiatal, átlagosan 14-18 éves kor között, és a bizonyítási vágy, a becsvágy fűtötte őket, önkifejezési mód, mert úgy érezték, hogy programozásban, grafikában, zenében tudnak jót, újat, érdekeset alkotni, és ezt meg akarták mutatni a külvilág felé. Maga ez a demószín szerintem olyasmi volt, mint maga a jazzzenészek köre, mert szerintem jazzzenét csak a jazzzenészek hallgatnak. Ők tudják értelmezni, hogy miről szól. És a demószín ugyanúgy megmaradt undergroundnak. Tehát nem tört ki, mint mondjuk a goa zene. Megmaradt a demószín undergroundnak, nem azért, mert nem tudott kitörni a mainstream felé, mert nem is akart. Tehát teljesen jól el volt a saját közegében. Nem akart kvázi a mainstreambe bekerülni a napfényre. Az más kérdés, hogy nagyon ritkán találkozott a mainstreammel. Akkor észleltünk sikereket utólagosan, amikor egy 95-96-os játékmagazinos labban, tehát print kiadás, már demókról elkezdtek cikkezni, és ott volt benne, hogy nagyon jóra értékelték a Just-in-Time demókat, egyébként pont Mr. Wax volt a kritikus, és azt mondom, a kódot 10/10-re értékelte, a zenéket, grafikát 8-asra, meg 9-esre a 10-ből, illetve 96-os újságban megemlítettek minket, hogy hol van egy olyan csapat, mint a Graffiti, aki bizonyított. És azért ledöbbentem, mert hát igazából 4 éve nem adtunk ki semmi komolyat, vagy semmit így, hogy most még 96-ban is rólunk beszélnek. Teljesen meg voltam döbbenve, hogy 4 év kvázi inaktivitás után is már legendaként beszélnek rólunk, tehát nem akkor jön az elismerés, mikor vártunk volna, és ez az elismerés meg az interneten jött szembe, mikor a CSDB adatbázisát néztem, hogy mennyi sok embernek ihletet adott meg ez volt az első komolyabb demo, amit látott, és leesett tőle az álla, és HCL írta azt, hogy egyszerűen imádta a munkáinkat, HCL a Boost Designból, aki a mai napig, tehát ez aki a mai színen az egyik legprofibb programozó a Boost Design, és ezen megdöbbentünk, meg a DK a Crestből is, hogy milyen jók voltunk. De ezt se külföldről nem éreztük, se annyira Magyarországon egy picit jobban, hogy valamennyire van tisztelet irántunk, de azért annyira nem. De külföldön nem jött vissza ez abban az időkben. És igen, kialakult ennek egy belső nyelvezete is, ennek a szubkultúrának egy argója, hogy tehát nagyon sokszor az angol kifejezéseket nem ejtettük ki angolosan, hanem így, tehát volt a staff, amit most verznek neveznek, vagy vareznak, de azt már abban az időben is már stufnak ejtettük ki. Tehát ilyen hunglis nyelvezet volt abban az időben, tehát mindenkinek megvolt a
belső beceneve, de ezeket most nem adjuk ki, mert lehet, hogy nagyon infantilisnek tűnik, vagy bármi más, de lehet, hogy ez csapatonként változott. Tehát minden csapat saját belső argót, nyelvezetet használt magának a csapattagjaik között. Hát valószínűleg a szülők egy nem azt mondom, hogy idétlen, hanem felesleges hobbinak gondolták ezt, de addig nem zavarta őket, míg látták, hogy a tanulmányi eredményeink jók. Tehát valamivel el van a gyerek. Abban az időben nem is volt róla szó, hogy most ki ne menjen az utcára, mert lehet, hogy drogozni fog, mert annyira a fiatalokat nem kísértették azokban az időben a drogok, vagy bármi más. Meg nekünk nem is voltak fontosak így a kívülállók véleménye. Tehát inkább a demószínen belüli vélemény volt fontos. És maga a demószín szerintem ez a 9. művészet. Amellé, amit mondtam korábban, hogy ez olyasmi, mint a jazz, és ugyanúgy az undergroundban maradt, mint a goa, és ez így magától jött létre, és ami még úgy érdekes, hogy senki se volt képzett, tehát akiből programozó lett, az valószínűleg jó matematikai képessége volt, de nem ment el tanfolyamra programozni. Aki grafikus volt, az nem feltétlenül végzett grafikus iskolát, lehet csak jó készsége volt hozzá. Vagy aki zenész volt, az nem biztos, hogy zenész iskolába tehát tehát nem mindenki hivatalos úton tanulta meg ezeknek az alapjait, hanem úgy jött egy belső intuíció, amivel megcsinált ezt, vagy rálelt erre az egészre. Abban az időben csak a történelem érdekelt, meg ez. Tehát teljesen így nem érdekelt a külvilág, nem foglalkoztatott. Történelmet nem kellett tanulnom, vagy ha tanultam, akkor lettem 5-ös, ha nem tanultam, akkor 4-es, mert alapból is sokat olvastam történelemkönyveket, tehát ebből mindig erős voltam, meg ez, és tényleg ilyen, mondom, utólag visszanézve, véresen komolyan gondoltam sokszor ezt a bizonyítási vágyat, tehát ez a legfontosabb a világban. Most már annyira nem. Tehát, hogy valószínűleg abban a korban olyan enzim lehet a fiatal korában, vagy hormon az ember szervezetében, ami jobban inspirálja versengésre, becsvágya, hogy megmutassa magát a külvilágnak, és valaki ezt találja meg benne, hogy itt versengjen. Tehát ekkor van valami olyasmi benne az emberben. Később ez nem tűnik el a versengés az emberből, csak vagy más területen akar érvényesülni, megmutatni, és ez akár az élete végig is eltarthat, hogy az ember verseng, vagy új és jó dolgot akar csinálni, kitűnni, kiválni a többiek közül, a többség közül. De mondom, talán az egész élet erről szól, a küzdésről. 11 évesen kaptam egy hatalmas nagy Lego űrhajót, Classic Space sorozat, akkor talán gyerekként ilyen éjfélig vagy éjfél utáni is fenn voltam, hogy megcsináljam, de már teljesen fáradt voltam, de hajtott előre, hogy megcsináljam. És utána rá egy évre eltűnik, nem érdekel a Lego. És ugyanezt történt a Commodore 64-essel, és hogy már kevésbé érdekel. És van ez azt hiszem AFOL, felnőtt Lego rajongó, vagy valami ilyesmi. Adult Friend of Lego. Tehát, hogy felnőttek térnek vissza, mert visszaúlik az, hogy 8-tól 12 éves korukig milyen jó volt legózni, és újra elkezdenek, vagy bármi más. Tehát visszajönnek is egyébként most így ezeket felevenítve, hogy megvolt akkor annak a szépsége, vagy bármi más. Akár, hogy előttem van egy ismerős grafika, egy demónak a zenéje, de ugyanúgy bemenni a csokonaiba is. Tehát csak akkor az ember alacsonyabb is volt magasságában, mint felnőttként látja ezt. A partiban mindig az volt ugye a legfontosabb, hogy abban az időben ugye hát fiatalok voltunk, nem mindenki szerezhette meg a jogsit, vagy ha az életkorából adódóan megszerezhette a jogsit, nem is biztos, hogy lehetett kocsija, vagy bármi. És hát valamennyire szerencsés volt a graffiti, mert az egyik tagunk idősebb is volt, és már nagyon korán meg volt a jogsia, ő volt a Maxwell, egy-két partira elmentünk a Jugójával, vagy bármi, de általában a legtöbb fiatal vonattal ment le így mindig. Mert a Csokonaiban volt szórólapozás, amit fénymáshóval sokszorosítottak, hogy valószínűleg egy vidéki, nagyvárosi központban lesz egy demóparti, és invitálják, rajta volt a térkép, mettől meddig lesz, hova kell menni, ki a kapcsolattartó, és milyen pénzdíjak lesznek esetleg, vagy bármi más, és már maga a parti, ott volt élmény, amikor így sok csapat összebeszélt, mert hát ugye egy vonaton ment le sok demo csapat, és maga már ez a
bandázás vagy bulizása már a vonaton elindult a fülkékbe, vagy bármi más, tehát akkor már ott volt ivászat, vagy örjöngés, vagy megbeszélés a demószínről. Talán valaki lehet, hogy be is tudta kapcsolni ott a Commodore 64-esét, mert volt valami konnektorajzat. És akkor hát igen, esetleg több csapat, ott 2-3-4 csapat is volt egy vonaton, és akkor leérkeztünk, megkerestük a helyszínt, hát hoztuk, igen, valószínűleg a csapattagok szétosztották egymás között a gépeiket, hogy kihozza a monitort, ugye az a legnehezebb, legsúlyosabb, kihozza a 64-est, nekünk egyébként otthon a kenyeres doboz változat volt, meg a régi 1541-es, mert 86-ba vettük NSK-ba. Ez még nem azt hiszem távol-keleti gyártmány volt, tehát Made in Germany. Ezeket vittük le, és akkor igen, nagyon sokszor egyébként télen volt, és mindig megérkezni volt a legjobb a nagy hidegből, a súlyos lemezekkel, meg géppel cipekedve, az ember belép egy ilyen meleg termű, felfűtött termű művelődési házba. És hát igen, ember lerakta a gépeit, körbenéz, hogy ki érkezett meg valakivel, csúnya szóval, mert most mondják, nem szeretem, lepacsizott, tehát üdvözölte, vagy bármi más, és akkor elindult. Nagyon sok ember ilyenkor kezdett el leülni és befejezni a demóját, tehát nagyon sok demó nem feltétlenül volt meglepetés, mert láttad, hogy utólag optimalizálták a partokat, és már az endpartot épp láthattad korábbról, 1-2 órával korábban, mielőtt elkezdték bemutatni, kivetíteni. Mert nem is emlékszem, hogy volt ebben az időben projektor, vagy bármi, ami 91-92-ben kitette a monitor képét nagyban, de mondom, a legtöbb ilyen hely egy adott nagyvárosnak egy művelődési háza volt, nagyon sokszor ilyen posztkommunista díszletekkel, vagy bármi más olyan hangulat, és akkor ott minden, tehát ilyen junk foodot ettek az emberek, vagy kimentek keresni valami büfést, hamburgert tenni, vagy chipseket hoztak, üdítőital, tehát nem a legegészségesebb kaja, és akkor hát minden gép ott egyszerre bömbölt. Vagy valaki a zenéit hozta, szerkesztette a saját zenét, vagy a aktuális éppen diszkós slágereket nyomatta, hogyha valami 2 kazettás magnóval hozta. Tehát nagy ilyen káoszos zűrzavar volt, mert hát vagy 150-100 hangforrás volt rajta, és még az emberek is zizegtek egymás mellett, beszélgettek. Aztán mindig eljött az est fénypontja, amikor éjfél körül elkezdték kihirdetni vagy bemutatni a demókat, majd később kihirdetni az eredményeket, vagy bármi más. Aztán ki hogy tudott aludni, vagy tudott szállást szerezni a környéken, vagy a földre leheveredve aludt ott a padlón, parketten. Tomcat nevezetű ember, őt azért lehet ismerni, Polgár Tamás, ő adott ki, megfoglalkozott ezzel a színnel, tehát adott ki erről könyvet, és ő ezt egész szépen feldolgozta a kezdeteket, és ő írta, hogy ha valószínűleg 1994 körül egy szlovén programozó nem csinálja meg a C64-es emulátort PC-re, akkor valószínűleg így nem mentődtek volna át a dolgok. Tehát az ember írt egy Commodore 64-es emulátort PC-re, ami a 90-95%-ban működött, tehát tudta emulálni a C64-es dolgokat, de leginkább játékokat, illetve előtte 1-2 évvel Amigán csináltak egy olyan programot, ami Commodore 64-es zenéket játszott le. És akkor adva volt, hogyha PC-n futtathatók Commodore 64-es programok, akkor ideje lenne felvinni az adatokat. Tehát valahogy összekötni a Commodore 64-es lemez meghajtóját a PC-vel, és átvinni, mert ha ez nem történik meg, vagy lehet, hogy 6 év múlva csinálják meg 2000-ben, akkor nem biztos, hogy annyi minden megmarad. De szerintem így is vesztek el anyagok a 80-as évekből, akár külföldön, akár Magyarországon, mert valaki 88-ba eladta a Commodore 64-eset, kilépett a színről, és akkor eladta a lemezeit is, és akkor azt valaki letörölte, rámásolt játékokat, és így veszhettek el dolgok, vagy bármi más. És hát akkor igen, a PC is kezdett elterjedni Windows 95-tel, egyre többen fejlesztettek PC-n, nagyobb programozói tudással, akiknek valamennyire közük volt Commodore 64-esen, és elindult
a Commodore 64-es információk PC-n általi közvetítése meg 95-től lassan elkezdett Magyarországon is, nyugaton persze gyorsabban az internet terjedni, és hamarabb információkhoz jutottak az emberek. Tehát meg hát kiderült, hogy PC-n sokkal könnyebb Commodore 64-es grafikát csinálni, PC-n sokkal könnyebb Commodore 64-est programozni, tehát ez cross-assembler funkciókkal, meg PC-n sokkal könnyebb zenét írni is most, tehát ha Commodore 64-es zenét akar előállítani az ember. És hát a Commodore 64-es adatáramlás így az internet által a floppy lemezek helyett, amit swapperek postázgattak oda-vissza, áttevődött az internetre. És az interneten rengeteg adat halmozódott fel, tehát adatbázis, ahol a kiadás dátumát felvitték, milyen ember csinálta, milyen csapatban, milyen országból, és lehet statisztikákat kérni mind a nagy játékfejlesztő cégek mennyi játékot adtak ki, mik voltak ez a játékok, mikor adták ki a játékokat, illetve hogy a demószínen mennyi programot adtak ki, legyen ez egy szerkesztőprogram, egy fájlos demo, egy megademo, vagy egy intro, vagy bármi más, meg crackek, és le lehet kérni adatbázisra, és megfigyeltem ezt, hogy a Commodore 64 1987-ben volt a csúcson, ugye nyugati világról beszélünk, ekkor adták ki a legtöbbet. 82-től fokozatosan ívelt felfelé, 87-ig, és utána meg kezdett lecsökkenni, és 92-93 környékén kezdett így eltűnni, tehát már nem fejlesztettek rá kiadást. Valószínűleg ez a 87 arról van szó, hogy bejött az Amiga, a nagy fejlesztő cégek Amigára kezdtek el fejleszteni, meg már PC-t is komolyabban vették, vagy bármi más. És ugyanezt megcsináltam a demószín kiadásokra, ami ugye kiadott zenék, minden. Tehát kiadott zenék, demók, megademók, editorok, mindenféle demószínnel kapcsolatos szoftver, és ott meg 89 volt a csúcs, tehát ez így nyugati világ, benne Magyarország, 89-ben adták ki a legtöbb dolgot, de abban az időben nagyon sokan csináltak például intrókat. Akkor már viszonylag ilyen rasteres, egyszerűbb intrókat könnyebben lehetett csinálni, tehát elért oda az emberek tudása, hogy egyszerűbb intrókat már meg tudtak csinálni, és akkor nagyon sok intró született, például ezért volt 89-ben a legtöbb dolog. És utána elkezdett csökkenni, és valószínűleg 89 után kezdett ez a Commodore 64-es demószín is professzionalizálódni. Tehát onnantól kezdve már sokkal szervezettebbek voltak a csapatok, akiknek eltökéltsége volt, hogy mindig egy megademóval, egy egész oldalas megademóval jelentkezzenek. És Magyarországon szerintem szintén itt is ilyen 2 év késés volt. Ugye pont rendszerváltás után voltunk, 1990 április, 90 augusztusában megvolt ez a Cromance Party, amin nemzetközi arcok is volt, a Quality feloszlott, kvázi abba hagyta a Commodore 64-es működését, és mi akkor jelentünk meg is. Ugye itt is észlelhető volt egy ilyen 2 éves csúszás, hogy szerintem 91-ben egy a Csokonai, ez tényleg ilyen inkubátora volt, hogy a demószín így elinduljon Magyarországon komolyabban. Előtte is voltak csapatok, 1-2 évig éltek, meg a demók is voltak 88-89-ben, 90-ben, de szerintem 91-ben indult be ez az egész dolog. De én meg hát 2-3 évet voltam mindentől kezdve aktívan rajta. És hát úgy indult maga ez a crack szín, hogy nyugaton 70-es évek végén, 80-es évek elején megjelentek a 8 bites otthoni mikroszámítógépek, ez Angliában leginkább az ZX Spectrum volt, meg az ZX81, de sokkal butább volt, ennek a kontinentális riválisa volt a Commodore 64-es, de az Angliában is volt, de vagy a Sinclair ZX Spectrum az egy angolosabb dolog volt, és korábban a Commodore 64-es butább változata, ami a Sinclair ZX Spectrumnak volt a butább változata, az volt a 64-esnek a VIC 20. És az Egyesült Államokban például nem volt Sinclair ZX Spectrum, ott a Commodore 64-es volt, lévén a Commodore az egy amerikai cég volt, meg hát el tudott terjedni Angliában is, mert akik Spectrumra fejlesztettek, azok megcsinálták a Commodore 64-es portot is. Egyszerre meg hát angol-szász világ, tehát egy Anglia és Amerika kapcsolat, de elsősorban a Commodore az a Németországban volt erős, mert ott a Commodore-nak gyára is volt. Tehát ott Commodore 64-et gyártottak is, de szintén a hollandok meg a skandinávok nagyon erősek voltak így programozásban. Nekünk magyaroknak egyébként az is a szerencsénk, hogy a szocializmus ellenére nagyon jó koponyákat termeltünk, tehát ha Nobel-díjasokat nézzük, mindig nagyon jó matematikusaink voltak a szocializmus 40 éve alatt is, és szerintem ez így öröklődött is, most hazafelé beszélek, de a Grabowski kapcsán, aki szerintem egy zseniális programozó,
És 91-ben megindult így ezzel, tehát a Faces is aktív lett, ott volt még a Triumvirát, a Chromance, mi is aktívak lettünk, elindult az első magyar lemezújság, és egyre több csapat jelentkezett, vagy bármi más, jobbak, rosszabbak is. Magyarok elkezdtek sűrűbben crackelgetni, szerintem fölösleges játékokat, és maga ugye a cracker szín úgy indult, hogy 70-es, azt másodjára elmondom, 70-es évek végén, 80-as években megjelentek a mikroszámítógépek, és nem mindenki akart érte pénzt adni, vagy tudta beszerezni, és akkor hát meg kellett törni, és hát úgy tudtak először törni, hogy tudtak rezetelni, és benne maradt a memóriában a dolog, és onnantól kezdve tudták külső hardveres fejlesztésekkel vizsgálni a memóriát. És programozók visszafejtették, hogy hol van esetleges védelem, de amikor már a játék betöltött, lehet, hogy csak a gyári lemezen volt védelem, de amikor már a játék betöltődött a memóriába, onnantól kezdve már lehetett másolni azt. És akkor le tudták tömöríteni ezt a memória tartalmát és kiadni a játékot újra, és így már át lehetett könnyen másolni, és a crackerek oda tettek mindig elé a játék elé egy jelzést, ez ilyen becsvágyból, büszkeségből, hogy én törtem meg. Persze nem írták oda a teljes nevüket, mert ez kvázi egy illegális dolog volt, a szellemi tulajdon elbitorlása és másolatkészítés róla és továbbítása, sokszorosítása, és nagyon sokszor 3 betű volt egy adott törőnek, crackernek a neve. Azért 3 betű, mert az akkori játékoknak a high score listája 3 betűből állt, és így tudta magát beírni, illetve hát rövidítések is születtek meg valószínűleg, és így 82 végétől, 82 augusztusában jelent meg a Commodore 64, de már 82 végén jelentek meg ilyen törések, és már akkor azt hiszem az Egyesült Államokban megjelentek BBS-ek. Tehát már ott lehetett modemet venni, talán 1200 vagy 2400 baudos, ez byte per szekundumot jelent, és az amerikaiak már akkor tudtak kábelen, telefonvonalakon keresztül adatot közvetíteni. Később aztán valószínűleg Európában is megjelentek, Nyugat-Európában is a BBS-ek, tehát átkerültek tengeren túli dolgok, mert egy amerikai megtörte, elítette az intróját, és utána az nyugat-európai csapat meg rátette az import intróját, és akkor tudhattad, hogy ki hozta be, töltötte át a tengeren túlról az adatot. Valószínűleg ez már 83, 84, 85-ben elindult, és a crackerek, hogy betegyék, egyre inkább fel akarták hívni magukra a figyelmet, és elkezdtek a programozással is virtuózkodni, tehát egyre színesebb dolgokat tettek be a megtört játékok elé, ami esetleg egy kisebb grafikát tartalmazott, vagy egy fényreklámot, azt hiszem így hívták a maga korában, a scrollert, tehát ment egy folyószöveg fényreklámnak, és akkor ez például a színeit variálták a scrollernek, ezeknek a fényreklámoknak, logókat terveztek, ami a csapat logója volt, vagy az ember logója, nagyon sokszor egyszemélyes csapatok voltak, kvázi egy ember törhetett, meg rajzolta meg a grafikát, és 85-re már ott tartottunk, hogy az egész képernyőt beborító úgynevezett intrók születtek, amiben már volt egy scroller, egy logó, meg egy zene is szólt a játék előtt, hogy XY csapat vagy ember törte meg, és akkor üdvözletek is voltak benne a scrollerekben, a greetings listákban, más csapatoknak, hogy hello, szia, tudunk rólatok, ismerjük a kiadásaitokat, köszönjetek ti is vissza nekünk majd, talán meg bármi más. Tehát, hogy itt ez mutatta meg, hogy itt egy háló szövődik, egy kapcsolat az internet létezése nélkül is. Jó, persze, amerikaiak jobban jártak, mert volt náluk BBS. És akkor 1985-ben egy holland cracker, Charles Dean a neve, neki akkor a cracker neve TMC volt, fogta és elkezdett játékokból kiszedni zenéket, nagyon híres játékokból. Kiszedés zene azt jelentette, hogy rezetálni tudta a gépét, hard resettel külsőleg, és akkor a memóriában reverse engineeringgel, kódfejtéssel vissza tudta fejteni a zene lejátszót és maga a zenét. Tehát, mert ott is egy számítógépes algoritmus játszotta le a zenét, tehát a zenét nem csak egy hullámformaként lehetett kiszedni, vagy kellett kiszedni, hanem maga egy programrészt, egy kódrészletet kellett kiszedni, és összegyűjtötte nagyon sok játéknak a zenéjét, és egy nagy programba tette bele, ahol 5-10 játék zenéjét lehetett meghallgatni, amik híres és közkedvelt játékzenék voltak. És közben meg nagyon szép grafikát tett mellé, vagy rajzolgatott,
ki jobbat, ki rosszabbat grafikaként, meg effekteket tett a logó, meg a scroller, meg a szöveg köré, és így lehetett váltogatni a zenéket. És ezen nagyjából elindult egy ilyen demószín. Kezdetben ugye a crackerek csinálták a demókat, de ez a 88 körül külön vált, és a crackerek nem is vették azokat, akik csak demókat csináltak. És azt hiszem volt olyan eset is, hogy 88 körül egy copy partin, ahol másolták ezeket a lemezeket Nyugat-Európában, kitiltottak demószínreket, tehát megvetendő dolognak tartották. És akkor ez, amit tudunk, rá egy évre, hogy a Charles Dinem megcsinálta a Game Music sorozatot, rá egy évre már, nagyon valószínűleg ennek a hatására, és egy Harry and Vic nevezetű páros, később Frontway lett a nevük, szintén ugyanezt megcsinálta, hogy ő játékokból kiszedett, visszafejtett zenéket, és egy ilyen Music Selectorban, Music Collectionbe betette, és ez volt a Soundbox 1-2-3, és ők is közel nyugati szintű demós technikákat tudtak betenni, tehát lenyitották az alsó-felső bordert, nagyított sprite-okat tettek ki rá, scrolloztak, és azok egyértelműen ez a Soundbox 1-2-3, ez a magyar demószín megjelenése volt. Nincsen más anyagunk ennél korábbról, lévén 85-ös volt a Game Music sorozat, és ezt is már egyébként maga idejében én megkaptam, és nagyon élveztem 86-ban vagy 87-ben ezt a Soundbox szériát, hogy nagyon jó zenéket lehet váltogatni, de nem tudtam, hogy ez valaminek a kezdete akkor. De utána már sorba jöttek 87-88-ba, hogy egyre komolyabb intrókat csináltak, tehát 87-88 már kialakultak ilyen nagyon szép rasterbárok, a scrollerek egyre szebbek lettek, egyre szebb betűtípusokat rajzoltak, egyre szebbek voltak a logók, egyre saját zenéket írtak már az intrókhoz, tehát már nem egy kiszedett játékzenét tettek bele, hanem már specializált zenészek voltak, akik saját zenéjüket tudták betenni az intrókba. Akkor igen, hogy 1985-ig nem annyira használták ki a játékzenészek a Commodore 64 zenei képességeiket. Az első két ember, aki sokkal programozó is volt, és sokkal jobb játékzenéket csinált, az Rob Hubbard volt és Martin Galway, aki sokkal jobb technikai zenéket csinált 85-ben, viszont ezeknek belső szerkesztőik voltak, mert lévén játékfejlesztőknél dolgoztak, akik nem adták ki a zene szerkesztőiket, és 1986-ban egy Chris Hülsbeck nevezetű fickó a 64R nevezetű német magazinba kiadott ingyenesen egy Sound Monitor nevezetű szoftvert, ez volt az első tracker, hivatalos, és 86-tól kezdve bárki már írhatott otthon zenét, hogyha volt türeme belemélyedni, hogy kell, és megjelent az első nem kereskedelmi célú, hanem élvezetből for fun zeneírás. Tehát 86 végétől így a Chris Hülsbeck Sound Monitorával, és egyébként ez volt az első tracker, az egész, nem csak a Commodore 64-esen, hanem a számítástechnika történetéből, ebből nőtte ki magát a későbbi Amiga trackerek, más Commodore 64-es zeneszerkesztők, és a PC zeneszerkesztők is. Azt hiszem most olvastam, hogy most van valami futtatott DJ, nemzetközi ismertségű slágereket ír, és az első albumát egy PC-s track, vagy Amigás trackerrel csinálta meg. Tehát 1986-88 között volt szerintem az első generáció, köztük volt ez a Frontway, Harry and Vic-kel, más nevek is voltak, de tőlük nem láttam semmit, csak a Greetings listába üdvözölték őket, valószínűleg már megsemmisültek az alkotásaik ezekben az időkben, és hát 88 körül ezek az emberek is így eltűntek, vagy mentek át Amigára, vagy PC-re, vagy elkezdtek dolgozni. Aztán 88 körül megjelent, mondom, szerintem az első komolyabb magyar megademo, ez volt a Hick-féle megademo, de Hicknek láttam 87-es anyagát is, ami szintén ilyen Music Selector dolog volt, tehát egy kiszedett játékzene, és akkor mellé téve egy kis saját grafika, vagy bármi más. És akkor igen, hát 88-ban egyértelmű, hogy akkor a Quality megalakult, az FBI Crew, a későbbi Chromance Mr. Wax-szal, meg a Triumvirát is 88-ban alakult meg, és azok még törtek is, tehát ez a három csapat. És sokszor nem lehetett tudni, hogy a magyarok valóban törnek el, lehet, hogy az NSZK-ból, Jugoszláviából vagy Ausztriából behozott anyagokat, ról leszedik igazából a törést, és eléteszik a saját intróikat, tehát nem feltétlenül. Valaki meg az importra volt büszke, hogy ő importálta be
szerezte meg Németországból, Nyugat-Európából, és hát akkor a 86-os kezdetűek azokat én nem mondom, nem is ismertem, hogy ki volt ez a Kenguru, vagy Indián, vagy bármi ilyesmi, ezek a nevek. Nem találkoztam velük személyesen, egyrészt mondom, én akkor ilyen game freak voltam, vagy game crazy-nek hívták ezeket, tehát csak a játék érdekelt 87-88-ban. De akkor már láttam ezeket a rövidítéseket a játékok elején, meg korabeli intrókat is, tehát ilyen 1001 Crew, meg Section 8, ezek azt hiszem holland cracker csapatok voltak. Láttam ezeket, és hát mondom, én 90 végén kerültem be aktívan. Tehát nem is tudtam akkor belemérni, scrollerekből, meg ratings listákból olvastam ki, meg néztem vissza a CSD-ben, hogy mit adtak ki magyarok 86, 87, 88-ba. Mert ilyenek is voltak, hogy PV and Desk, Sasha and Rocker, ez a 86-88-as, mert több korabeli. Van már más 86-os demo is Magyarországról, ami nem Frontway, most nem jut eszembe a nevük. Ugyanúgy egy képet szedtek egy játékból, lentittek bort, és beletettek egy rippelt zenét. De ezeket nem tudtuk felderíteni, mert 8 éve leveleztem erről egy srác, hogy próbáljuk kikutatni. Tehát az első valószínűleg, ami a demo színhez köthető, az a Frontway nevezetű csapat volt, amit 2 gyerek csinált, vagy fiatal, Henry and Vic, és ez volt a Sandbox 1-2-3 széria, és ez is erről szólt, mint a Game Music széria Hollandiából 1985-ről, hogy kilopott, kiszedett zenéket, lehetett játszani egymás mellett többet is, kiegészítve valami egyszerű borderes scrollerrel és egy kilopott grafikával, vagy rajzolt grafikával. CSD-ben most visszanéztem leszűrve az intrókat. 84, 85, 86, 87, 88-ból persze kiadott ez a dép, sok idő volt a munkáján, végig kattintottam, hogy mikor kezdenek bejönni a tudatosan tervezett raster színek, a raster bárok. Mert addig csak az volt, hogy gyorsan változtatták a border meg a paper színét, és akkor ilyen zagyva zaj lett, össze-vissza színek, érted, ilyen sűrűn, és valaki már lehetett látni, hogy valaki kiidőzíti ezeket. Tehát, hogy 2 csíknyit menjen, és pontot érjen végen, hogy utána már lehessen váltani egy újabb színre. És meg is találtam, ahol már látszott, hogy tudatosan kiidőzítik, és megtervezve vannak szépen ezek a színek. És egy 86-tól már van egy-kettő, 2-3-at találtam az intrók között, ahol már tudatos rastertervezés volt, és 81-ban már van egy-kettő, már nagyon szép, és 88-ban már berobbant, hogy minden tervezett rasterek vannak, bejönnek a raster splittek, meg ilyenek. A hikkes megademóban már nagyon szépen tudatosan tervezett megademók voltak, 88 augusztusában, ami így hozta a nyugati színvonalat. És nekem mondom, ez volt az első inspirációs forrásom, hogy ebben én részt akarok venni. 88-90-es korszakból, ezt én második generációnak nevezem, ebbe volt benne az FBI Crew, meg a Triumvirát, de velük én sose találkoztam élőben, mert ugye akkor már Chromancer alakultak, meg mi demózni kezdtünk, a Triumvirát vidéken volt elsősorban, de volt ilyen Filóz nevezetű csapat, volt ilyen Idiots, de meg Gamma Studio, de nem voltak annyira termelékenyek, vagy nem tudom, 1 évig tudtak csak működni, nem tudtak komoly dolgot letenni az asztalra, hogy most tényleg összeáll egy, ha volt is jó zenészük, vagy jó grafikusok, de nem tudtak összehozni egy teljes megademót, hogy emlékezetesek maradjanak az ő munkásságuk. Volt csapatok között rivalizálás, de szerintem szélsőséges dolog nem volt, vagy bármi más. Hát mi a Faces-el voltunk úgy, hogy a fricskák voltak ez, de például a élőben nagyon kedveltük őket, a Clairvaux meg a Greget, tehát Clairvaux nem lehetett megkerülni, hogyha az ember stúfhoz akart jutni, és ott is voltak tehetségek, tehát aki jó grafikát csinált, jó zenét csinált, vagy jó programozó is volt, vagy bármi más. Egyesek persze úgy lettek kívülről, hogy mi haragszunk egymásra a Faces-zel, de nem. Tehát ez igazából ilyen szurkálódás, csipkelődés volt, vagy bármi mást. Azt mondták, hogy ez war. Tehát ez is egy szakkifejezés, hogy war van, így mondtuk magyarul, 1-2 csapat között, meg külföldről ezt hallottuk, így olvastuk az újságokba, de utólag visszaolvasva kiderült, hogy a FBI és a Triumvirát között war van, az FBI és a Quality között war van, állítólag a Faces és az FBI között is war van, vagy bármi más. Ez valószínűleg lehet, hogy rivalizálás, mert ugye a Vaxnak is sok kontaktja volt, a Faces is tört fölfelé, vagy bármi más, de tehát azt persze én se szerettem, ha azt gondoltam, hogy XY csapat előáll mondjuk egy demopartjában egy jó grafikával, és akkor az lehet, hogy zavart, és bosszantott az embert, nekem ennél jobbat kell csinálni, vagy bármi más.
vagy valaki ugyanazt a grafikát megcsinálta 10-szer gyengébben, mint én, és akkor azt arra elismerően bólogatnak a csártokon, vagy bármi más. Az úgy persze zavaró volt, mert akkor nagyon komolyan gondoltam ezt az egészet. Lehetett Magyarországról külföldön hírnevet szerezni, mert például Mr. Wax meg Griff, az ismert volt külföldön, Griffet jó zeneírónak tartották Nyugat-Európában, tehát már ha felhasználták a zenéit, meg Mr. Wax is ismert volt a külföldi nyugati demo színen, meg crack színen, mert hát ő jó kontaktjai voltak, jól kiépítette a kapcsolatait. Sokan valószínűleg a Quality meg a demót is láthatták külföldön, tudták. De ezt a hikkék a Quality tudja megmondani. Ja, igen, azt felejtettem el elmondani, nagyon fontos dolog, hogy valahol én büszke voltam arra a graffitiben, mert mi a graffiti a Trace-nek, a régi Trace csapatnak és a Quality-nak tartottuk magunkat, mint szellemi jogutód. Tehát az ő minőségüket vittük tovább a graffitivel. Édesapámról azt tudni kell, hogy neki híradás technikai műszerész végzettsége volt, és nagyon jó érzéke volt mindenféle korabeli kütyűhöz, tehát tudott tévét janítani, autórádiót, és műholddal foglalkozott már a 80-as évek második felében. 80-ban már lett VHS magnónk, Ausztriából vagy Németországból szerte, tehát ő a Gelkának volt a műszerésze, és tudott kijárni nyugatra. Tehát különböző híradás technikai eszközöket beszerezni, autóvillamosság, meg biztonságtechnikai okok miatt, és hát ez alapján tudtunk kimenni szintén, mert neki volt egy nagyon jó műszaki affinitása, és kezdetben még ő is így valamennyire belemért a Basicbe, meg az Assemblerbe, csak későbbi tennivalói kapcsán ezzel már nem tudott foglalkozni. Műszaki ember volt nagyon, és szerintem, ha az édesapám nincs, meg az ő komoly műszaki érdeklődése, de a boilert is meg tudta javítani akár, vagy a kocsit is javítani, és ha számítógéppel kezd el foglalkozni, ahhoz is nagyon jó tudást tudott volna összeszedni. Ha ő nincs, akkor nem fordulok a korabeli számítástechnika felé. Ha egy gyerek nem látja mostani iPad-et, egy 9 éves gyerek, nem lát iPad-et, meg se televíziót, és leteszel elé egy videóton tévét, bármi, amin van egy 83-as játék Jumpman, vagy bármi ilyesmi, vagy egy Pac-Man, rá fog csodálkozni 5-6-9-10 évesen. Akkor tényleg ez volt az egyetlen egy olyan szórakoztató technikai forrás, a Commodore 64, a hagyományos állami tévéadókat leszámítva, ami egy gyerek képzeletét megragadja. Ami fizikai balhéról tudok én a szcenén, az olyasmi volt, azt hallottam másoktól, hogy valaki annó Jeannak az FBI crewból, későbbi Cromance, szétrúgta a postaládáját, nem tudtam meg, de ez így körbejárta az egész színt. Utólag kiderült, hogy a Brian volt az még, de akkor én őt nem ismertem, csak 2 évvel később lettünk közös csapattagok, meg hogy például Briannel felkerekedtünk, neki volt kocsija, hogy elmenni Clairvaux-hoz a Facesből, hogy stufot lejmolni tőle, nem volt otthon, felcsöngettünk, abban az időben nem lehetett telefonon egyeztetni, nem mindenkinek volt telefonja, nem lehetett csak úgy utolérni az embereket, és hát nem volt otthon, mérgesek voltunk, és akkor heccből, poénból belenyúltunk a postaládájába, hogy megnézzük, mi van benne, és hát ott volt benne egy lemez, ráírva, hogy Faces, kivettük, megtartott magunknak, aztán a következő demópartin Clairvaux rákérdezett, hogy neki eltűnt valami lemeze a postaládából, és állítólag jártak ott emberek nála, azt mondták a szomszédok, és hogy mi voltunk, és az arcába hazudtam, hogy nem tudok erről, vagy bármi más. És rá 10-15 évre visszaadtam neki a lemezt, hogy mi voltunk, és még közös fényképet is csinált Clairvaux meg a lemez saját magáról.